Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Sebestyén Balázssal, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. Itt a Klassz FM-en. 6 óra múlt, pontosan 15 perccel. Jó reggelt kívánunk mindenkinek! Hello, Jani! Sziasztok! Hello, jó reggelt, Feri! Hello. Jó reggelt, drága hallgatók! Itt vagyunk újra, a kis biztonságot adó. Meleg otthon. Meleg, festői, gyönyörű, barátságos. Kies. Na jó, ez mind, mind. Na jó, ez mind, mind nem igaz. Stúdiónkban. Újra itthon. A repülőnap után. Visszatértünk, mondhatni? Igen. De csak egy hétre, mert ahogy a kedves hallgatók is hallhatják már, a jövő héten indulunk tavaszi kitelepülésünkre. Bizonyám, igen. Jó lesz. Úgyhogy jövő héten decemberben, menjünk decemberben is? A gyarat én meghagynám, ne igen. Igen, jövő héten hétfőn, ilyenkor már éppen Debrecenben vagyunk, a tavalyi helyszínünkön egyébként, ugye? Aztán megyünk Miskolc, Székesfehérvár, Győr, Pécs. Székesfehérváron nem voltunk évek óta, Győrbessel, Pécset nagyon régen, Miskolcot nagyon lesz. Régen, úgyhogy így áll össze az öt darab helyszín. Debrecen, Miskolc, Székesfehérvár, Győr, Pécs. Nyilván vannak, akik most egy kicsit morognak, hogy miért nem hozzájuk, vannak, akik örülnek, hogy oda miért. Hála vagy, Istennek hozzánk, nem jöttök. Igen, hála Isten. Ez valahogy így áll össze most ebben az évben. Hát a környező településekből majd reméljük, hogy sokan oda jönnek. Én már nézegetem egyébként az interneten, hogy mit fogok megnézni az adott városokban, amit még eddig nem láttam. Nincs olyan. Mit nézek meg másodszor, a harmadszor? Azért, az úgy opcsor, igen. Mit nézel meg ötödszor, hatodszor, igen. Ja, gyerekek, ma érettségi van. Bizony. Na, gratulálunk, hogy eljutottál idáig. Ma muszáj, ma neki megyek. Ma neki szaladok, gyerekek, hátatul leszek ezen a magyar érettségén. Hát, figyelj, azért. Hogy utáltam, hogy rettegtem. Igen. Azért akkor is, ha készülsz, nem van benned egy ilyen kis... Na, legyünk már túl rajta. Igen, az mindig ilyen tudod, ilyen druk. Életed nagy feladat, aztán rájössz 30 évesen, hogy mennyire nem az volt. Nem? Hogy lesz még ennél nagyobb is, Ennél sokkal nagyobb dolgok vannak, vagy sokkal több minden múlik ezen, de hát azoknak az fontos. Viszont középiskolában az előző 3 évet meg nagyon szerettük, mert ilyenkor nem kellett bemenni. Bizony, hát ez az érettségi szünet. Ez most indul, ugye? Aha. És akkor matek, meg angol töri, meg mit tudom én, meg ezek vannak. Ugye? Van. És kezdődik, ha na, majd holnap elkezdem. Jó, akkor ma nem, de holnap után mindenképpen elkezdem a tanulást, és azt is, amit nem tanultam egy nappal, két nappal, három nappal, meg négy évvel ezelőtt, azt is be fogom pótolni. Ne, de akkor ma még nem, de holnap már biztos, hogy el fogom kezdeni, és így megy ez egészen jó, az még érettségi. Valami, jó, még iszom, jó, még okay, megnézem. Jó, most akkor egy picit így sorba rakom a könyveimet. Jó, akkor most ezzel ja, fogom tudom. Majd holnap kezdeni, de ezt is oda teszem azért mellé, igen, és akkor na jó, jó kihegyezem a ceruzáj. Megy az időhúzás, na jó, de ma még nem, na jó, de holnap már biztos, igen. Na milyen volt a 4 nap pihen, mindenki, kirándulás, túrázás, igen, biztos, hogy mindenhol olyan jó idő volt, vagy hát azért volt jó is, rossz is, nem? De inkább rossz. Inkább rossz, azért ez. De gondolom Lőrincen nem esett, Velencén nem esett, Kerületben nem esett. Egy nap volt, amikor viszonylag kellemetlen volt az idő, és folyamatosan esett, azt hiszem, hogy ez a tegnap előtti nap volt, de egyébként egész tűrhető volt. Mi van feletek? Egy háló? Most már is elkezdtem gyanakodni, hogy ott van valami. Egy félgömb van borítva az egész város rész fölé. Nem volt annyira durva, mint hogy azt láttam, hogy az ország mi van ott Lőrinc felett, de tényleg? Hát nálunk olyan vihar volt. Egy búra. És van műnapotok is alatta? Vagy? Szerintem igen, simán lehet. Lehet, egy külön ökoszisztéma van? Tehát vannak bolygók, van egy minitejút, van egy külön nap. Én nem tudom, de megúsztuk. Tegnap nálunk rohadt nagy vihar volt. De tényleg, tehát szakadt az eső, baromi nagy szél. Uh-huh. Tegnap előtt, az előtt is, tehát itt szinte minden nap esett. Nálunk semmi tegnap. Semmi? Nem volt semmi, se szél, se hol értek eső. Kis szél volt, a másik búra alatt valószínűleg. Valószínűleg nagyon jó volt a május elseje, az jó idő volt nálatok? Május az, az még jó volt, igen. Az még jó volt. Milyen volt a rakpart, jó volt? Nagyon jó, nagyon jó. Rengetegen voltak, a rendőrségi becslés szerint. Szerintem, hogy közlekedés szempontjából. Ja, úgy nem volt jó, mert nem lehetett rajta menni. A rendőrségi becslés szerint 400 ezer ember volt kíváncsi a kis repülőnapra, na, amit mi lögtünk be. Igen? Azt hát, az mi durrantottuk hát, be. Ki durrantotta be? A rendőrség szerint 400 ezer az másnak 1,5 millió. Okay, attól függ, hogy ki konferál. Honnan nézed? Attól függ, hogy ki számol, tudod? Szóval 400 ezer ember volt kint. A délelőtti program az parádés volt, tehát amikor állsz a rakparton, veled szemben a parlament, gyönyörű minden, és jobbról érkezik
egy vízgép, a nagy, a bőingeket használnak? A bőingeket, szerintem bőingeket repülnek a vizerek, igen. A Duna fölött, így jobbra nézve, mit keresel itt? Nem akarod az elég. Ritka. Nagyon jó volt. De nem ment át a híd alatt. Ne, hát próbálkozott, de beszorult. Ha besegélynek összejött, akkor nekem is mennie kell. Gondolt a pilóta. Megcsinálom. Jaj, belakadt. Az első betírs látszik közé beszállt, aztán föl kapta. Végigment a parlament előtt, és utána ment egy marha nagy kört, és jött még egyet, Besnyei kezdte, egyébként azt jól mondtad, Erzsébet hídról való felszállás, azonnal visszaborít át a Lánchíd alatt, és utána parádé. Aha. Az nagyon, nagyon kemény volt, de mindenki, az összes olyan gép, amit mi kint láttunk, azok oda megjöttek, tehát a B-25, amivel a hallgatók repültek, a János jetje, Alfa jetje. Az is volt, repült? Ott volt Filip is. Igen, ő volt a pilótája, az a Filip, aki téged is reptetett, de nem is kicsit. Aha. Repült az ember, tehát azt, amit a Janitól láttunk, az nagyon szép volt. Nagyon szép volt, de az volt a sufni tuning. Igen, veled óvatosan bánt, és utána megmutatta, hogy mire képes a gép. Nagyon jó volt, délután megjöttek az autók, Coulthard bácsi, meg Sebastian Loeb, meg ilyenek. Meg Ricardo bácsi, meg mindenki. Ricardo bácsi, mindenki jó. Mindenki autózott. Akkor jó, igazi jambori volt. Az. Nagyon jó, meg hát nyilván az ország különböző pontjai, több ezer pontján pörkölfőzés, lepényevés, mindenféle felvonulások, ahogy az kell. Ahogy annak lennie kell egyébként május 1-én. Igen. Na az jó, hogy én szeretem jó, ezt a május 1-ét, főleg a 4 nap. Nem? Igen. Nagyon jó. Akkor még szerethetőbb igazából. Dob rajta. De elég sokat dob rajta, igen. Mi voltunk egy kicsit kirándulgatni, elmentünk a Balcsira. Na most voltatok, hát de szeretünk oda visszamenni, úgyhogy a Balcsi déli partját vettük célba. Moni olvasta valahol, hogy van egy kis település, egy Hács nevű település, ahol többek véleménye szerint van egy olyan pad, ami egy csodatevő pad, és amire, hogyha az ember leüldögél hosszabb időre, akkor adott esetben például a szemüvegét eldobhatja a mankóját, és stb. Lementünk. Annyi időt én nem töltöttem rajta, hogy megúsztak egy lézeres szemütétet, de hogy így nem javult annyira a látásom, de azért lementünk, megnéztük, meg van mellett egy ilyen kis románkori templom is. Úgy szeretem ezeket a kamukat, nem? Hogy valaki kitalál valamit nagyon jó, és ez egyszerűen felfedezi újra a padot, és ezzel felfedezi a saját községét. És van a csodatévő mellette. Igen. Az egy büfé legyen, hogyha igen. Aki elfáradt az állásban, míg sorra kerül a padon. Fél óra után, milyen potens lesz. A csodatévő pad, hát mekkora kamu. És ráül a padra, és rájön, hogy a padon üldögélvel. Ő eldobja a szemüveget. Most ennek lehet egy ilyen placebo hatása egyébként, tényleg nyilván. Működik, amikor, és az zarándok hely. Persze. Amikor mi ott voltunk, akkor 8-10 csak megjelentek, és kérdezték, hogy merre van ez a bizonyos pad. Mi már rutinosan mutattunk, hogy arra, mert be tudtuk azonosítani egyébként, így a települést az alapján, hogy nézett ki a pad. És akkor így a lényeg, hogy hát persze mi is elmentünk, körbenéztünk, megnéztük itt a településen, ilyen ott a közelben, vagy a település közelében még található. És érzel valamit? Persze, jobb? Sokkal jobb. Sokkal de a négy nap pihenés. Úgy az általános erről. De valószínűleg kamu, nem? Kamu, nem? Vagy... Hát én megkockáztatom, hogy az. Én megkockáztatom, hogy az... Ez kitált egy polgármester? Hát valaki nyilatkozta ezt az interneten, aztán a Móni olvasta, hogy ez történik ott arra felé, úgyhogy gondoltuk, hogy akkor megnézzünk. Aha. És most írja Móni, hogy nem is Hács, hanem Gyúgy. És most mindenki, aki elindult Hács felé, Hács felé nem egyedik, Gyúgyra menjet egy gyerekek. Ez valójában ez Gyúgy volt, megmondom őszintén, hogy engem jobban érdekelt egy közelebbi település, amit úgy hívnak, hogy Béndegpuszta, ez van Hács mellett, ez a kis település, ami egyébként ilyen ókori gyökerekkel rendelkezik, már hogy az ókorban is lakott volt. Ez gyakorlatilag ugye a 70-es évek vége felé elkezdett így elnéptelenedni, aztán a vége az lett, hogy 83-ban az utolsó lakos is elköltözött onnan, és a településnek nem, a házak azok eltűntek, viszont a templomuk megmaradt, és bemész az erdőbe, és Hástól van ez egy olyan 2,5-3 kilométernyi távolságban, Ami a csodatévő Gyúgytól. Kb. 2 kilométer van szinte, vagy 5 kilométer, ki tudja, mindegy, is érdekes. És akkor bemész az erdőbe, és akkor egyszer csak feltűnik egy templom, így gyakorlatilag az erdő közepén egy kis dombocska tetején, hatalmas gesztenyefáknak a tövében, meg néhány sír körülött, és egy nagyon speciális, nagyon kellemes hangulat van az egésznek. De és ott gyógyultál szemed? Ott nem. Az se gyúgyon, se hátson gyógyulsz. Ott gyógyulást azt nem éreztem, csak sárosodást a seggemen, mert hogy egyébként seggen csúszva ment oda-vissza, mert annyit esett, akkor ott az eső, hogy gyakorlatilag így nézett ki minden, meg láttunk egy rakás őzet, meg vaddisznót. De most, ha gyógyulni akarok, gyógyulj. Gyógyulj, és ne a templomot keresem, hanem a padot. A padot. Egyébként meg is van a szlogen, gyógyulj. Gyógyulj, gyógyulj.
Milyen gyógyulni jó. Milyen apad? A klasszikus kétoldalt betontámasz fával áthidalva? Nem. Kovácsolt vas. Farönkökből van. Ja, ez egy farönkök. Emlékeim szerint farönkökből. Aha. Gondold el, mekkora gag team dolgozott ezen, hogy hogy kéne gyógyot, vagy gyógyot felrakni a térképre? Hát a csodatévőpad. Nem így kell, nem azóta rögtön bedobták a csodatévőpadot. Hát előbb az volt, hogy mindjárt érjenek matek versenyt az általános iskolásaink, benne lesz, hogy nem lesz benne. Építsünk metrót, nem lehet. Állj, nem arra nincs. Legyen a föld alatt, az se lehet. És kitalálták a csodatévőpadot. Le kéne menned megnézni. Gyugyra? Le kéne ülnöd. Pénteken betartok egy táblát neked 10 méterre, és ezt lemész gyugyra, ráülsz, ezt hétfőn újra leolvasod. Jó, ezt a táblát. És ha jobban látom, akkor használ a pad. És ha jobban látod, akkor valóban működik a pad. Én erre az egy konkrét gyógyulásra emlékszem, tehát erre a bizonyos szemgyógyulásra. Mm-hmm. Úgyhogy szerintem ez neked tök kézenfekvő lenne. Nagyon szuper. Egy pár hetet kell ott töltened ücsörögve. Igen, egy 4-5 évet üldögetsz, lehet, hogy már jobban látsz. Gyerekek, ez vagy a helyi boltos, vagy a helyi kocsmáros lesz. Persze, de az ötlet óriási. Hát minden községben ki kéne találni valamit, hogy mitől csodatévé az a hely. Hűvösen reggel, ha valaki most készül indulni, az készüljön arra, hogy hát ilyen 5 fok, 6 fok országszerte, nyugati rész, keleti országrész, mindenhol maximum 8 fok a csúcshőmérséklet. Úgyhogy aztán napközben már újra jó idő lesz, meg jön vissza a meleg, meg a szárazabb időbb, szerdára meg egészen jót mondanak, 22 fokot. De most még jelen pillanatban ilyen 5 fok, 7 fok, 8 fok hűvös körül van a hőmérséklet, úgyhogy hűvös van. Ez a tegnapi hidegfront. Az volt nálatok? Hát nálunk volt, én nem tudom, hogy nálatok ez, hogy nem. Nálunk átment. Nem volt szakadó meleg, eső, nagy orkán erejű szél. Beborult ég, tehát minden olyan, ami lőrincet is, és a 13. kerületet elkerülte, az nálunk minden azt volt. Azt mi megkaptátok. Azt mi megkaptuk, igen. Úgyhogy ez volt. Mihályiszt látta valaki? Hát én megmondom őszintén, nem néztem, azt tudom, hogy mindenféle technikai problémákkal küzdött. Csak nem. Hát megint, tizedik helyet. Hogy igen? Igen. De pontot szerzett, úgyhogy de mindig technikai problémái vannak. Igen. Hát a technikai sportok ilyenek. Ez kérdés szerintem, biztos, hogy tudsz-e venni annyi alkatrészt, amit azonnal tudsz cserélni, nem tudom. Gyárit kapsz, vagy után gyártottad. De szerettük nagyon, egyébként a magyar közönség imádta, de hát ez most így. De volt egy 6. helye is, nem? Vagy ez nem volt? Az úgy van, hogy ugye az első nap, amit futsz kört, vagy amilyen helyezésed lesz a VTC-ben, tehát a 3. vagy, akkor a következő futamon megfordul az egész sorrend. Az a rajtsorrend. Igen, de hát a vége a lényeg. Na, de két futam van. Igen. Ha az első vagy harmadik, akkor az fordítva, és a végeredmény számít. Ja, és csak egy számít. Tessék. Aha. Hoppá. Így alakult. Akkor azt most nem tudom. Mindegy, a lényeg, hogy szerzett pontot, ez a lényeg. Hát a másik, a hétvégének a másik szenzációja pedig az, hogy a győri Audi Eto KC női kézilabda csapat behúzta a második BL győzelmét a Buducnost Podgorica ellen. Most méghozzá nagyon nagy fölényjel. És nagyon-nagyon nagyon komoly. Milyen idegesek voltak te, amikor két győri játékosnak üldögélni kellett a padon, és egy rohadt gólt nem tudtak ellenük dobni. Azért az nagyon bosszantó. Nagyon kemény a meccs, úgyhogy ők történelmet írtak, gyakorlatilag első magyar csapatként megvédték a tavalyi címüket. Az szép. Azt én is olvastam. Nem néztem, mert nem nagyon szeretem a kézilabdát, de láttam ezt a híreket, igen. Jól van, játéka mi van? Anna írogat itt nekem, várjál, megnézem, állom. Hogy 17 hétből 7 hetet hoztunk, 2 hét volt döntetlen, 8 hetet nyertek a hallgatók. A hallgatók összesítésben vezetnek. Bizony. Ezt írta az Anna. Gyerekek, ez a pont is elérkezett. Ez szomorú. Innen szép nyerni, innen szép fordítani, srácok, hajrá! Jó, hát ezt tehetet hozzuk, döntetlenre jók vagyunk. És utána jövő héten kitelepülés van, így elindul a Morning Show tavaszi országjáró turnéja. Hát, tudod, hogy akkor 7 hetet hoztunk, 2 volt döntetlen. Uh-huh. Tehát akkor a 17 hétből összesen hetet nyertünk. 2 nyomorúságos döntetlenre hoztunk, 8-at elvesztettünk. Hát, ez az elég nyomorú. Hát jönnek föl, ők is tanulnak. Érted, évek óta hallgatnak minket, gyakorlatilag szedik össze a rutint. Figyelnek, visszafejlődtünk. Gyakorolnak. Visszafejlődtünk. Nem, ők lettek a jobbak. Igen. Na jó van. Meg ők többen vannak. Igen. Kérdezik, hogy voltam-e Lubeck a koncerten? Voltam. Voltál Lubega? Voltam Lubegán. Nem mondd már. Volt Lubega? Volt. A stadionavatón volt, nem? Bizony. A debreceni stadionavatóján. Most adták át az ő stadionjukat. Személyesen? Igen. Személyesen. Nem ő adta át, arra ne. Nagyobb ember ment. Nem, ekkora húzónevet hívtak meg, azt a mindenit. Mambo number 5! Azt a mindenit. Micsoda húzónév. Lubega volt itt. Igen. Azt a kutyafáját. Sajnos nem mentem. Szeretem a retrót, de
de Lubegát kihagytam. Jól van, lehet jelentkezni játékra SMS-ben, jó, egészen nyugodtan. Hát azok jelentkezzenek elsősorban, akik tényleg tudják magukról, hogy kifejezetten rosszul játszanak vagy izgulnak. Jó, elsősorban mi ezeket szeretnénk itt előnyben részesíteni, mi pedig jövünk a hírek után. 3:47, múlt pontosan 4 perce, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello, drága hallgatók, trafi a 47-esen Sáránt belterületén, és baleset a 47-es. Ez is Sáránt, gyerekek. Minden Sárándon történik? 47-esen a 15-ös kilométernél Sáránt után. Tehát Sárándon trafi, Sáránt után pedig egy baleset a 47-esen. Na, egy újabb hét, egy teljes hét, ugye? Teljes hét, igen. Egy teljes igen. Hét. Teljes hét, úgyhogy valakivel már is játszunk. A Verhetetlen Rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Reni, hello, jó reggel. Sziasztok, jó reggel. Hello, Reni. Hú, te úton vagy valahova? Hát épp a metróba vagyok, a Deák térnél, még nem értem oda a suliba. Na, érettségizni mész? Igen, érettségizni vagyok. De szép lesz, az majd meglátod. Gyönyörű kis érettség. Hát, ha sikerülni fog, akkor mit a szép lesz? Előbb-utóbb mindenkinek sikerül. Persze. Első neki futás? Hát nem első, mert tavaly Maszlodajzból volt egy előrehozottam, úgyhogy már a szituáció az ismert, csak az izgalom azért bennem van. Ja igen, harmadik év végén van valamilyen előrehozott, tényleg, amikor már lerakhatsz valamit, hogy negyedikben ne kelljen annyit. Aha, na és mi lesz a tétel, azt tudni már, hogy mire lehet számítani? Hát nem mondott senki semmi konkrétat, hát valószínű, hogy novella elemzést, ezt végig olvasgattam így hétvégén a híreket, úgyhogy... Uh-huh. Egy jó kis novella elemzés, gyerekek, hát jó is az. Jó, már Reni, beszélünk még erről, kire szeretné játszani? Veled. Jaj, de. Többiek múlt héten annyiszor kikaptak meg előtte, hogy úgy gondolom, hogy... Mi van? Ne, szép volt, most veled vagyok, hogy ezért kapsz egy olyan csomagot. Jelentük el lehetett az elején, bár remélem, hogy sikerül meg. Én értem egyet a múlt héten. Ne, ez az, osszad őket. Fél, tehát úgy érzed, Reni, hogy méltatlanok vagyunk a veled való játékra? Csak nem, biztos, hogy mindegyik ötök nagyon jól játszik. Nem, ez egyáltalán nem igaz. Tehát konkrétan szörnyű az elmúlt pár hét statisztikán. Néha a hallgatókat is engedni kell, hogy nyerjenek. Na, meglátjuk. Mehetünk, Reni? Persze. Na, jó van. Oké, akkor figyelj. 3, 2, 1, fire! Na? Itt vagy? Itt vagyok. Te itt vagy? Én itt vagyok. Szeretnék kérdezni? Aha, metrózol? Még éppen a metróba állok. Sokan vannak? Hát viszonylag sokan vannak. Minden reggel metróval mész? Vagy ez csak ma? Minden reggel metróval megyek, nagyon nincs más választásom. És onnan mivel mész tovább? Innen busztal. Sokat? 2-3 megállót. Na mi lesz az érettségi? Mesélj egy kicsit, izgulsz? Van bennem egy természetes izgalom, de annyira nem. Ott a vége! Hopszi! Pedig a járégóta próbálkoztunk már, na nem baj, majd de jó lehetem. Voltál, jó, ügyesen játszottál, csak hát ez. Hát az izgalom az érettségi miatt. Bizonyám. Nem kell egyszerre ennyit bevállalni, fekete-fehér is, meg érettség is. Persze, ennyi. Kell. Na, mindig pedig még az öltözék is timmel. Ez a matróz blúzas sztori még mindig? Hát, sajnos. Úti szegények, hogy ezt miért nem cseréli már le valakit? Szörnyen néz ki. Én bírom. Jó, hát igen. Én szeretem az ilyen szerepjátékokat. Ja, úgyis. Hagyjatok már, hogy miért nem lehet a szerencsétlen diákokat normálisan fölöltöztetni valamiben? Ezek a matróz blúz, hát szörnyen, dehogy jó. Hát anya, játszunk most olyat, hogy érettségiző kis más, de nekem másról gondolsz. Más, hogy indul be a fantáziád, igen, de hogy szegény lányoknak, hát ez szörnyen néz ki. Olyankor te érettségiztető tanár vagy? Nem, én a portás. És ő pedig elkésett. Renikém, egy nagy kalappal neked, jó? Köszönöm szépen. Reméljük, hogy jobban megy az érettségi, mint ahogy a játékmen. Remélem. Köszi. Sziasztok. Ciao, hello. Gyerekek. Ennyi. Nem is örültök, nem is mondtok semmit. Nem is dicsértek. Nem is. Hogy ne örülnénk. Amit egy falat kenyér annyira kell ez nekünk. Zászlósokat, zenekart nekünk. Így van. Hol a tambur major? Be kellett lökni a hetet. Jó, durva. Becsüljük meg. Lesz. Nem is lesz több a hétem. Na, meglátjuk. Jól van. Ki hogy készül az érettségére? Kinél mi zajlik reggel? Ki mennyire van betojva az érettségiről? Beszélgetünk. Írjanak nekünk nyugodtan érettségiző diákok. Ha biztató szavakat várnak tőlünk, nyugodtan.
ha tételtippeket nyugodtan, mindenki. Ha mi élményeinket, ami megnyugtat benneteket nyugodtan, jó, írjatok, hogy hova mentek. Felfoghatatlanul magabiztosak, illetve azok is, akik nem tudnak kijönni reggel ott a budiról. Annyira félnek, mindenkit megnyugtatunk, héttől rendelünk, jó? 6 perc, pontosan 7 óra, jövünk a hírek után. 7 óra, múlt 9 perce, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello, drága hallgatók, itt vagyunk újra. Hétfőn, 4 nap után, már a stúdióból, és... itt is maradunk, de nem sokáig. Nem. Nem, ugye? Összesen egy hétig. Jövő héten, hétfőn pedig kezdjük az országjáró turnét. A nagy Morning Show turnét, ugye, hol is? Debrecenben. Debrecenben. Megnézem az új stadion. Május 12-én, igen? Persze, mindenképpen elmegyek. Már reggel, vasárnap reggel elindul vonattal. Szigorúan. Vasárnap délután, de vonattal. Délen vonattal. Így van, helyes. Megnézem. Kis stadion. Stadion, hát ott van még Lubega valahol a környékén. Az egyik költözőbe bezárva. Igen, igen, részegen, nem tudom, kurjongat és sörös dobozokat rúgdol. Egyedül. Mambo number 5 azik, igen. Debrecenben leszünk majd, május 12-én, jó? Jegyezze meg mindenki egy hét múlva. Ez a Csapó utca és a Dósan Ádor tér torkolata. Írták ide ezt nekem, ami drága promóciós lányaink. Nádor tér torkolatánál leszünk? Igen. Az jó, ez a tavalyi helyszínünk. Ez a tavalyi helyszínünk. Gyakorlatilag ott már ki van kopva ott körülöttünk, ahogy azon a részen a díszburkolat szerintem. Így van. Aztán Debrecenből nem megyünk messzire, átmegyünk Miskolcra. Ott nagyon régen voltunk. Nagyon régen volt. 2-3 éve utoljára, igen, talán egy sörfesztiválon, ugye? Ott majd a belvárosban leszünk, a Centrum Árbaház mellett. Miskolcon már többször jártunk, de mindig máshol. Ez is egy új helyszín, tehát senki ne ott keresse minket, ahol eddig voltunk. Miskolcon repkedünk, mint egy kis kolibri. Szeretjük a változatosságot. Igen, mindig máshova megyünk, most is máshova megyünk. Aztán megyünk át Fehérvárra, a jó öreg Fehérvárra, hát ott is évek óta nem voltunk, nagyon szeretünk ott lenni. Ez az a szokott helyszín. Igen, a szokott helyszín. A plázával szemben. A plázával szemben, a gyorsétterem mellett. Jó reggeli reményében. Ja nem, most velük nem vagyunk annyira jobban, vagy jobban vagyunk, de hát jobban vagyunk. Hogy ne, hát persze. Tóth Gáborra vannak rosszba. Az elmentes övezete vannak rosszak, nem bennünk. Két alkalommal jártunk ott, legutóbb ugye 2012-ben, ha jól emlékszem. Aztán megyünk át Győrbe, szintén régen voltunk, szintén 2 vagy 3 évvel ezelőtt voltunk ott, Megyeházatér, jól megszokott helyszín. Ez majd jövő hét csütörtök. És zárjuk a turnét Pécset. Nem voltunk vagy 3 éve. Nagyon-nagyon régen voltunk ott utoljára. Igen, ott nagyon régen voltunk. 2011-ben szerintem. 2011-ben voltunk, így van. Ez a Bajcsy-Zsilinszky utca és a Nagy Lajos Király utca sarkán a parkolóban, de a helyszínek fönt vannak a morningshow.hu-n, vagy ha még nincsenek, fönt lesznek. Facebookon is, úgyhogy meg tudjátok nézni, hogy hol leszünk. Május 16 Pécs, tehát ott zárul majd a Morning Show nagy országjárása. De a lényeg egyelőre debrecenieknek fontos, jövő hétfő Debrecen. Nyom? Ez azt jelenti, hogy mi már vasárnap ott vagyunk, tényleg. Vasárnap délután én már levonatozok. Ki viszi a pénzt? Valószínűleg... Reszkessen mindenki, tessék? Ki viszi a pénzt? Milyen pénzt? Amit lehet nyerni? Én. Nálad lesz? Nálam. Majd kicsit elköltök belőle. Nagy buli lesz akkor esténként, srácok, étterem. Kicsit, egy körre mindenki a vendégem, ami marad, azt a hallgatók megnyeretik. Igen, mondjuk majd, igen, sok pénzt lehet nyerni, rengeteg ajándékkal készülünk, játékokkal készülünk. Na jó, hát ahogy az most már tőlünk azért megszokott így az évek alatt, sok minden lesz. Sok minden lesz, de leginkább ugye a KP, amit meg az a legjobb, nagyon jó. Jó kis készpénz, nem? Hát figyelj, érte. Én nem is tudom, hogy volt-e, mikor volt ilyen. Volt egyáltalán. KP? Turnén? Nem. Nem volt. Helyen. Nem. Nem volt. Hűtőszekrény volt. Ilyen autó volt egy csomószor. Ugye mi volt az a cashbox, ahol be lehetett menni, és akkor pénzt lehetett összeszedni, utalványokat lehetett. Igen, az utalvány volt. Az a pénz az utalvány volt. Autót vittünk sokszor, utazást vittünk, hát rengeteg minden volt. De most minden volt. Így konkrétan cash az nem. Igen. Több város ír, hogy most miért nem ide, vagy miért nem oda. Egyszerűen nem tudunk, hogy súlyozni. Tehát valakinek mindig hiányzunk. Most írek, hogy és Szeged. Szegeden voltunk egyébként, tavaly vagy tavaly előtt, pont most azért oda nem megyünk. Zalaegerszeg idén kimarad, Zalaegerszegre tervezzük majd elmenni, most nem megyünk Zalaegerszegre. De megyünk sok helyre. Zalaegerszegen egyébként voltunk, azt hiszem, talán 3 évvel ezelőtt. És a szegedieknek van egy hírünk, hogy a nyári roadshow valószínűleg az egyik állomása ott Hopszi. Lesz. És akkor meg megyünk. Igen, van egy csomó olyan város, ami majd a klassz nyárba kapcsolódik bele, és azért nem mentünk oda, mert tudjuk, hogy nyáron a 4 klassz nyáras, vagy klassz nyaras helyszínen oda megyünk. Ezek balatoni városok is, talán Szeged is benne van. Pont azért nem megyünk oda, tehát lesz még nyáron elég sok megmozdulás. Ezért kellett súlyozni. De jó lesz. Imádok így jönni-menni.
tök jó lesz. Viszont van egy termesztő rossz írom. Egy iszonyatos csalódás. Nem működik a Csoda TV pad? Figyeljetek, az a helyzet, hogy gyújjon, nem azon a padon gyógyultam, ami a Csoda TV, hanem egy másikon. Leutaztál 150 kilométert, hogy ráülj egy Csoda TV padra, és rohadtul nem is arra ültél. Ez nagyon jó. Vissza. De egy kicsit vártad azért, ez volt őszintén. Kicsit arra számítottál, hogy de jó lenne ide újra visszajönni, és megnézni ezt a templomot, amit itt mutogattál. De hogy derült ki? Megnéztem a cikket, amit a nejem elolvasott, és ott van egy fotó, amin a polgármester úr látható a pad előtt. És ez a pad nem az a pad. De nem az, hogy képünk illusztráció? Nincs oda írva? Nincsen semmi. Szerintem ez a pad nem az a pad. És leültél a padra fájó derékkal, fölálltál 10 perc után, lehajoltál, bekötötted a cipőfűződet. Most azt már hitted, mint egy kicsit jobb lenne, anya. Azt hittem, hogy nagyon meggyógyult, de ilyetetlen potenciál ültél a kocsiba végig, és kiderült, hogy nem is azon a padon ültél. És emberek százait vezetted félre, akik ott a helyszínen megkérdezték, hogy hol van a Gyugyi Csodatévő pad. Ráadásul nagyon magabiztosan mondtam, amikor odajött valaki, és megkérdezte, hogy melyik az a pad, mondtam, hogy az ott. Hát szerencsétlen ült rajta 2 órát. Na tessék. Tényleg kicsit idi vagyok. De abban az ötlet nagyon jó. Nagyon jó. Tehát ez a polgármester egy zseni. Tehát kitalál egy ilyet. Ugye Jani 6 óra után mesélt valami csodatévű padról, hol gyújjon. És kiderült, hogy te nem is azon a padon nem ültél. Azon a padon. Én egyébként olyan frissen keltem fel. Ugye a placebo hatás, persze, hogy működik? Persze, hogy éreztem, hogy halmas. Hát tényleg, mintha minden a kicsit a térdem se fájnél, derekam se. Ó, anya, remélem, akkor fekszik le a virág is. Érted? Tehát, hogy így nagyon... Ma este nagy puli lesz, mondtad Mónikának. És aztán kiderült, hogy nem is arra ültél. Na, de most gondoljunk bele, hogyha az a pad, ami nem gyógyító pad, ilyen hatással van, akkor mit tudhat az igazi? Az igazi csodatevő pad. Igen, mi lesz, ha rájössz az igazi csodatevő padra? Igen. És akkor ott mellettetek mások is ültek a nem csodatévő padon? Uh-huh. Tehát ezt akkor több ember benyalták? Igen. Bizony. Igen? Bizony. Már maguk a gyugyiak is átültek az új padra. Igen. Halljátok, van egy másik, aki még durvább. De komolyan, Tarlós, miért nem talál ki Budapestre is valamilyet? Miért nincs nekünk egy csodatévő padunk? Nekünk csodatévő útfelújításaink vannak. Jó, de miért nincs egy Mária szobor valahol, ami néha könnyezne, egy hátulról fecskendezné be a vizet, vagy egy macskakő, amit ha megérintesz, akkor szerencsés leszel. Hát minden városban, Prágától kezdve Rómáig van egy ilyen szent helynek mondott, szerencsét hozó hely, Prágában, tényleg az óvárosban, Rómában. Hát miért nincs egy... Miért nincs egy ilyen félszárnyú arkangyalunk valahol, ami így áll, és ha megérinted a félszárnyát, akkor mit tudom én. A hősök terén van gyermek áldás elé nézel, vagy bármi. Miért nincs ilyen? A hősök terén van egy arkangyal, mondjuk az rendes kétszárnyú, de le tudjuk dobni az egyik szárnyát. A simogatás nehéz, mert 20 méter magasban van. Az nem jó? De, az is jó. Vagy gondolkozunk másik helyszínben. Csináljuk meg a budapesti csodatévő. De tényleg, a budapesti... Hány japán turista nyalná ezt be, érted? Mi képesek elmenni Európába számos olyan helyre, ahol vannak ezek a csodatévő helyek? Hát ennek van egyfajta történelmi vonzata, és nyilván van, ami tényleg működik, vagy talán több száz éves hagyománya van, de Pesten nincsen semmi. Hát azért van. Igen? Hát persze, hát ott van Hadik András huszártábornok szobra, fönt a várban, pontosabban ugye nem is annyira a szobor, mint inkább a lónak a, bocsánat, ír és mond, töke az, ami nagyon fontos az egyetemisták számára. Hát azért az egyetemistáknál, hogy csak megfogják, és akkor átmész a vizsgán. Hát de bocsánat, azért, mert én nem részesültem felsőoktatási képzésben, azért én nem mehetek oda simogatni. Azért simogatod meg a lónak a izéjét, hogy átmenj a vizsgán. Hát neked nem kell most vizsgáznod. Na de, akkor nem megy jobban a keresztelőtt egy fejtés, nem, mondjuk, hogy nem, az nem. Másra nem jó. Az a ló csak vizsgára jó. Azt most az érettségizők elmehetnek megfogni. És az látszik is a szobron egyébként, hogy fényesebb a nemi szerve a lónak. Ha látszál a kard, igen. Igen. Igen, tényleg. De most akkor nekünk is legyen egy? Igen, olyan kéne, hogyha... ami gyógyít. Hát valami, ami rámad az értelem, hogy Gyógyi vagy Gyugyi polgármester, és ezt kitalálta, milyen ügyesen, hát akkor miért nincs nekünk a pestieknek egy ilyen? Én úgy emlékszem, hogy például a Deák térnél van egy nagyon komoly nőszobor, nagyon komoly adottságokkal. Így kár, hogy a modellel nem találkozhattam még élőben. És na, ott például azokra a keblekre miért nem lehet ráhajtani a fejünket azért, hogy mondjuk várjuk a csodát egy kicsit, vagy nem? Jó, tehát, fogni nem ér, ki. Figyelj, eleinte úgyis tudnám mindenki, hogy kamu, mert hogy ezt a Morning Show-ba találták ki a srácok, de előbb-utóbb ez a dolog így annyira beépül a köztudatba, annyira része lesz a városi folklornak, hogy egy idő után már nem fog senki emlékezni, hogy ezt mi találtuk ki adásba. Ha most azt mondanánk, hogy innentől kezdve, akkor menjen oda mindenki, és kezdje el simogatni ezeket a kőbimbókat, akkor előbb-utóbb ez úgy beépülne tényleg, hogy... Egy 50 év bennünket már ugye, hogy kitaláltak, és elfelejtik, de a cicizés megmarad. 20 év múlva egy budapesti bédekerbe ez már benne lenne így. Igen, zarándokolj el a Szent Cicikhez. Igen.
Igen. Na jó, hát sajnos nekünk nincs nekünk ilyen, de majd akkor kitalálunk valamit. Na, érettségi gyerekek, hát azért erről pár mondatot beszéljünk, hogy kinek milyen emléke van, kinek milyen élménye van, ki hogy ment át minden évben. Egy kicsit, nekik ez most a legnagyobb riadalom, nekünk pedig a fiatalságunk és kicsit nosztalgikus élmények. Erről beszélsz, újra diák vagy, újra ott ülsz az iskolapadban, újra azt gondolod, hogy jaj, de jó lenne érettségizni, aki hallgatja ezt, és éppen megy érettségizni, meg hülyén néz rád, hogy miért lenne, mi ebben a jó, ugye? 30-35 éves, 40 éves fejjel meg arra gondolsz, hogy Istenem, de jó lenne. Kicsit újra iskolásnak lenni, menni egyetemre, tovább tanulni, érettségizni, az még az utolsó nagy buli. Aztán ugye jön az élet, ami már akkor nem biztos, hogy akkora. És akkor egy nagyon várod az érettségét, meg hogy jó legyél rajta, aztán egy ideig még tart az eufória, utána meg sajnos rájössz, hogy basszus. Nem vagyok lezárult bejjebb az nagyon. Igen, lezárult az életedben egy olyan időszak, ami de kár, hogy lezárult, mert azok voltak a legjobb évek. Igen, volt valakinek valami kabalája, vagy ti érettségiztetek egyáltalán? Na, mi nem, volt? Nem, az zöld könyv volt. Veletek mi történt? Azzal aludtál. Szakmunkásban van érettségi? Nincsen, de milyen szakmunkás? Nem kellett. Mezőgazdasági, mert ugye? Tudjon a kapát kezelni, az volt a érettségi. Nálad mi volt, tényleg mi volt az érettségi? Volt, nekünk a szakmai tárgy volt a legizgalmasabb. Szakmai tárgy, igen. A három nyomásos földművelés. Nem, a disznó bugatása. Vetésforgó, igen. Malacinszeminálás, igen, szürke szarvas marha. Igen, foggalherélés, én ezt a tételt húztam. Nyírd meg a birkát, igen. De foggalherélés, de rajtad csinálták. Igen, tegyél karikát az ökör orrába, igen, meg ilyenek volt. Mentőkért és talicskát hátra goni. Na, de tényleg volt egy tehénfejési tétel, vagy mi volt nálad? Bár nem mezőgazdasági iskolába jártam. Patkold a tehenet. Ja, meg leszorítani a kisborjút, tudod, földre vinni. Mind. Nyírás, egyszerre 12-tek nyírni, aki a leggyorsabban nyírta az egy pont, az volt a biológiai érettségünk. Az egy pontos viccelsz? Na tényleg érettségiztetek, nem? Igen, így van. De bármilyen hihetetlen, igen. Fura, azt hittem nincs érettségitek. Aha. Igen, emlékeztek még ilyenre, hogy kabala, vagy bármiféle olyan, ami szerencsét hozott? Vittetek be valamit? Hát akkor még be lehetett, nem? Nem volt ennyire nagy szigor. Felül tudom, hogy volt neki egy rackajuha, azt mit... azt nem, azt a tanárbácsinak adtuk. Én meg a gumicsizmát. Én tudom, hogy nagyon sokat készültem. Ja, hát azt én el tudom képzelni. Azt a riadalmat az arcodon előtte. Tele voltam puskával, nagyon-nagyon sok puskát gyártottam, minden tételt kidolgoztam, mindenhova tettem puskát. Tehát a szép zöld zakomnak a belsejébe, a nadrágba, az ingem mögé, mindenhol szépen ott voltak a tételek. Minden. Nem már, nagyon érettségin puskáztam. Hogyne? Persze. Miért nem csodálkozunk? Egy rendes diák azért egy kicsit puskázik az érettségén. Hát kell. A matekon nem tudtunk, ott másfajta módszereket használtunk, erről már sokat beszéltem, de a magyar érettségén azért ott tudtunk. Ugye? Az a felkészülési időt végig kitöltetett tanulásra, vagy csak a buli? Nem, tanultam. Én tényleg tanultam az érettségire. Tehát ott kellett. Azért ott a 4 évet ott be kell hoznom. Miért van csúriban a kezed? A matek érettségémet leszámítva egyébként egészen jó voltam. Jók voltak a tanárok valószínűleg azért. Igen? Aha. Hát nem? Vagy vittél be valamit. Nem volt jó tanárom. De a magyar tanárom az jó volt. Ez jó volt. Nektek mi volt? Te tanultál sokat? Hát, szó. A szakmai tantárgyakból jó voltam. Mert mi volt? Tejkészítés? Tejfőzés. Túrót kellett kavarnod az érettségi bizottság előtt, vagy mi volt? Szakmai technológia, szakmai gépek, gépészet. Fú. De ezeket szerettem, ezekből jó voltam. Hát ugye... matematika, hát bocsánat, tehát hogy így az nekem soha nem ment, de olyan szinten nem ment, hogy úristen, tehát hogy így egyszerűen, valószínűleg kialakult bennem így az évek során egy ilyen tudatos távolságtartás köztem is a tantárgy között, ami miatt ez a dolog ez így nem tudott így jobban összesimulni. Egyszerűen az nem ment, attól brutálisan tartottam, iszonyatosan féltem tőle. Az volt az egyetlen menekülési útvonalam, hogy azt mondták, hogy ha az elmélet megvan, akkor már kettes. És akkor gyakorlatilag a zöldkönyvben megtanultam mindent. Ez kettes lett. De mi a zöldkönyv nekem, a zöldkönyv, ott feladatok voltak, meg tételek a másik oldal, voltak tételek benne. Voltak, meg a másik oldal, igen? Megoldások, de nem, ott csak a megoldás volt neked a zöldkönyvben, nem volt levezetve. De voltak, nem, levezetés nem volt. Nem de volt, megoldás volt, tehát le kellett vezetni a matek feladatot. De az elmélet is ott volt. De azt már kitalálta, tudod, tehát meg volt a feladat, és a vége a kettő közt, itt az kitöltötte. A tételek azok benne voltak. Igen? Nem a zöld könyv, az nem az volt, ami feladatkönyv volt? Feladatgyűjtemény, megoldások. Meg a végén volt egy ilyen összefoglaló rész. Igen. És az egy hónapos felkészülési idő volt körülbelül, ugye? Az érettségi előtt? Igen. Egy hónap, 3 hét, 2 hét, 1 hét,
Három nap. Szá volt az egy nap, úristen, holnap érettségi. Heger és Tibi barátomhoz költöztem erre az időre, mert kitaláltuk, hogy mi ketten majd nagyon jól fogunk együtt tanulni. Puskát írni. Nem. Ne mondj ilyet, jó? Ez szentségkörés? Nem puskáztam. Nem puskáztál egyáltalán? De tök unalmasak vagytok, tényleg? Az érettségén nem, és a felkészülési időszakban elindítottuk az órát visszafelé, és miután az első kétharmadot lehúztuk úgy, hogy a kocsmáriumban üldögéltünk Gádoroson, akkor utána az utolsó egy hétben jött a pánik, akkor mindent megpróbálsz bepurtolni, és akkor mondtam, hogy váljunk külön, szerintem úgy jobb lesz, mert akkor legalább nem tudok el. Miért nem csináltatok puskákat? Miért nem csináltál egy jó puskát? Hát töriből azért nagyjából le tudod írni, ugye ott nekünk úgy volt, hogy menj, húzd ki a tételt, menj hátra, dolgozd ki. Igen. Majd menj előre és mondd el. Ugye ez volt az érettségi? Így. Nem egyből kellett mondani. Nem volt felkészülési idő. Egy darab puskát nem csináltatok. Érted? Én inkább a becsület kettes, mint a rohadék ötös puskával. Inkább a tanult kettes. Érted? A puskázott ötös? Tanult kettes. Az a baj, hogy beleszámít a tovább tanulásba. Vagy én most már tényleg nem tudom, hogy ez hogy van, de akkor ugye az érettségi beleszámított. Most már nem, most már nekem ez túl bonyolult meg, hát most 40 éves vagyok, annyira nem követem, hogy mi van. De hogy akkor beleszámított. Így van, pontot jelentett. Ugye? Ja. Felvételénél, attól függően, hogy milyen átlagot hoztál az érettségiről. Igen. Te puskáztál, vagy te se puskáztál? Hát nem. Megmondom őszintén, nem. Nem, miért vagy ilyen dögunalmasak, hogy nem puskáztok? Náluk az olyan rettenetesen, hát de most mit csináljak már így utólag? Nem, mert. Akkor menjél vissza, ülj a padba, és legalább egy tétet puskázzál ki. Nem, rettenetesen be voltunk csokizva. Szerintem nem is nagyon puskázott senki. Volt egy-két, azt mondom, egy picit így diákbarátabb tanár, vagy egyszerűen nem akart velünk találkozni már jövőre, vagy a pótvizsgán, és ezért egy picit segített, de szerintem senki nem puskázott közülünk. Nem is engedtek egyébként be semmit. Nagyon annyira alapos. De mi megmotoztak mindenkit külön? Semmit nem lehetett bevinni egy ceruzán vagy egy tollon kívül. De mi mesztelenül mentetek? Nem, hogy meg a zakó. Persze, hogy mesztelenül. De az zakódat nem nézhették meg, vagy megnézték az zakódat? Így van, egy minden. Igen, és mindenkit megtükrözött. A zakódat átbenyúltak a nadrágodba. Hát nekünk volt olyan, aki a combjára tette a puskát, és oda rögzítette. Végt. Volt olyan, aki a lábszárára igen, tette, és onnan volt, és le kellett tolni a nadrágát. A zakód, igen, az inged igen. Mögé is be tudtad rakni, hát azokat senki nem nézte meg. Mindig sokkal könnyebb volt puskázniuk. Mert nekik a ruházatuk is, meg hogy ugye azért őket nem nagyon tapogatja meg az ember, már mint a tanár úr, vagy a tanárnő, vagy ilyesmi, de hát egy fiúnál lesz gyakorlatilag semmi. Oda megy, végig taperol, azt kész. Érted? Hát nem tudom. Nekünk az volt az első, beültél a matekra, mindenki fordítsa meg a izét, mi az függvénytábla, vagy akár, amit lehetett vinni valami segédletet, lehessék megrázni. Igen, függvénytáblát a zöldkönyvnek, igen, mert ugye ők már csak a mateknál úgy volt, hogy csak beírtak, hogy 4326, és te kikerested a könyvből a feladatot, uh-huh. És kiírtad, és aztán elkezdted megcsinálni. Nézd, mindenkivel kirázották a zöldkönyvben? Tényleg? Náluk volt olyan, aki bejött tanárul, és azt mondta, hogy 5 percet adok, kimegyek. 5 percük van arra, hogy minden puskát eltüntessenek. Ha utána visszajövök és elkapok valakit, az ebben az évben biztos, hogy nem fog leérettségizni. Kiment 5 percre visszajött, majd rátok se nézed. Mit? Így van. És akkor hogy hívják, hozták a... Igen, és akkor kivitték a teli papírkosorat. De nem tudom, miért kell? Én nem tudom, ezeket a tanárokat nem értem. Tehát, hogy most ez nem a... Tehát, hogy neki ezbe már mi múlik. Tehát ilyenkor jó fejség elfordulni egy kicsit, segíteni a diáknak, tehát úgy csinálni, mintha most tényleg ott dőlne el az életed. Most gondold, de van, aki kicsi stresszesebb, vagy izgulósabb. És az egész egyszerűen nem tud úgy teljesíteni, de nem azért, mert hülye, nem azért, mert ő nem készült, hanem mert teljesítmény, vagy teher alatt nem jön ki belőle annyi. Most miért kell ezeket a diákokat még úgy stresszelni egyébként? Mert ez hogy... az életre való felkészítés. De hogy az életre készít fel, nem, semmire nem készít végig, fel. Légy szíves, így hívják, hogy érettségi. Mert ez aztán azon múlik, hogy 16 éves, vagy 18 évesen mennyire érett hogy vagy. Hogy teljesítesz, hogy megmutatod magad az elmúlt 4 évedet oda teszed. Nekünk bejött az osztályfőnökünk, és azt mondta, oké, gyerekek, kiállok az ajtóba, szólok, ha jön a tanár, jó? Írjátok nyugodtan, osztályfőnök nem is jöhetne be saját osztályhoz, ő kibuliszta, hogy ott legyen rá, írjátok nyugodtan, ha jön egy tanár, szólok. Kinyitotta az ajtót, magyar érettségi, kinyitotta az ajtót, és kiállt az osztályterem elé, és nézte, hogy jön-e valaki. Akkor mondta, hogy jön az ellenőrző tanár, akkor mondta, hogy na most, tessék elpakolni mindent. És akkor gyorsan elpakoltunk mindent. Bejött az ellenőrző tanár, nagyon mosolyogtunk, majd mondta, hogy na most kiment.
Hát igen, itt jön elő az, amit mondtam az előbb. De nem ez a jó fej? Hát ez lehet, igen, csak itt nem lehet tudni, hogy tényleg mi volt az alapvető indítatás. Tehát, hogy azért, mert nagyon szeretett benneteket, vagy pedig már annyira tele volt a nem akart újra. Az rohadt osztályjal, vagy azt szerette volna, hogyha végre jövőre kap egy másik. És ha én tanár lennék, én engedném. És én egyszer 50 évesen megkérdeznek, hogy Jókai drámaisága életpályája alatt fejlődés a kezdetektől a végéig. Mit fogsz rá válaszolni? Semmit! Azt, hogy gyere, nagy uram. Ígyunk egy sör. Balázs jövőre újraírod, a volt igazgató. Már elévült. Szóval én nem bírom azokat a tanárokat, akik életük nagy művének tartják, hogy akkor na majd most elkapok mindenkit, na majd most mindenkit kicsinálok, mert jön az érettségi, na majd most megmutatom, aki nem tanul, az jól megbuktatom. Szóval tényleg miért kell ezt ennyire komolyan menni, nem? Hát, és ezért miért nem lehet ezt lazábban csinálni? Vajuk be, hogy két apa később csinálnak még egy érettségit, akkor gyakorlatilag már annak az információ mennyiség, amit két nap korábban át tudott adni a diák, a fele nem jönne elő. Mert bemagoltad, visszamondod, és utána gyakorlatilag, mint hogy kitörölött van az egész a fejét. Persze, egy hónapon már semmire nem emlékszel. Kiszüli ezeket a tételeket. Tehát nekem az a fura, hogy évek óta nem tudjuk, hogy ki az a három ember, aki tegnap délután leült, és azt mondta, hogy na fingassuk meg ezeket a kis diákokat. Azt hiszik, ugye? Ez a mai generáció. Azt hiszi, hogy ők minden, azt milyen nagy szájúak, meg okos telefont használnak, meg elkaráncoltak. Na, akkor elemezd ezt a novellát. Vagy akkor egy kis szövegértelmezés, vagy egy kis verselemzés. Sose látod őket. Egy ilyen titkos bizottság hoz egy tételsort, mint tegnap este a magyar. Kik a hármak. Ők? A hármak. Aztán ez valahogy ugye mindenki számára kiderül, de soha senki nem állt elő azzal, hogy ezt kik hozzák, és kik azok az emberek. Ismertek nem, egy ilyen? Nem tudod. Nem. Láttad valaha? Olyan, mint Voldemort, ugye? Mindig csak az a bizottság. De milyen bizottság? Hát ez az. Kik ők? De most tök érdekes, hogy te is ilyen nagyon komolynak állítod be őket. De hogy, kik ők? Hogy valószínűleg hú majd, és akkor nagyon nekifutnak, és akkor nagyon kitalálják, hogy ilyesmi. Nem lehet, hogy ők ugyanúgy készülnek az érettségére, ahogy mi készültünk, hogy ezért, na vég két hét, na vég egy hét, na vég három, már basszus, holnap gyorsan rakjuk össze valamit. Mi volt a baj? Józsi, mi volt a baj? Nézd már, mi volt a baj, az nem lehet idén. Józsi, mondtam, hogy ne a tavaly előttet nézd. Megnézik, hogy mi volt a baj, megnézik, hogy mi volt tavaly előtt. Egy ilyen füstös szivarszobába ülnek hárman, hihetetlenül komolyan véve magukat szivaroznak. Megy részegül a sok József Attilától. Etelka, hozza már be nekem az elmúlt 10 év magyar érettségi tételeit. Mi volt az közül? Szívja a szivart és megálmodja, hogy akkor most legyen, nem tudom, Adi, legyen, nem tudom, Vasalbert, meg Etelka, még valami. Etelka, leesett ott az a spondja, hajoljon már le, legyen szíves, érte? Etelka maga még mindig nagyon szexi, erről jut eszembe, írjunk akkor erről valamit. Vagy mi történik? Van ebben a bizottságban nő? Három férfi? Egy jó 18 éves konyakat iszogatnak, viszkivel és szivart szívnak, és kitalálják? Ki a bizottság? Álljon elő, hívjon föl minket. Én döntöttem arról, hogy szívatok meg 60 ezer diákot. Szerintem keverteznek. Hubertus, császároznak? Mert hogy meg kell, hogy nézzék, mi volt a baj, az valakinek fejben kell tartani. Nem? Egyébként, biztos, ha zsiványok lennének, akkor beadnák ugyanazt, ami tavaly volt, mert arra senki nem készül. Hányan vannak? Hol vannak? Hogy kerül ki a tétel? Elmegy egy ilyen titkos borítékba a tétel? Egy futár tegnap, és jött, hogy a tétel? Uh-huh. Vitte valahova? Nem lehet, hogy olyan, mint egy lottó sorsolás, hogy van egy rohadt nagy gömb, benne vannak a kis golyók, mindegyikből a tétel, és akkor van a sorsolási bizottság. Etelka, bezárt az üveget. És akkor húznak. Hogy ülnek egy hosszú sorasztalnál, az asztalon pogáccsal, nagyon száraz, nagyon rossz, tudod, három ásványvizes üveg, kettő szénsavas, mindegyik meleg, a pogácsa száraz, ülnek tizen, és leírják, hogy szerintük mi legyen az érettség, és amire a legtöbben szavaznak, szavazzon Józsi, Etelka, Irén, Kálmán. Ott áll Etelka a gömb mellett, és kifejezést tekintettel, mint a kenosorsolásnál. Mosolyog, néz ki a helyével, felemegy, és akkor kinyitja, és akkor azt mondja, hogy Jókaim mor. Etelka, fordítsa már meg azt a rohadt gömb, nem Jókaim mor, csak visszafele olvassa. Miért nem tudhatjuk? Miért nem áll ki a nyilvánosság elé? És mondja el, hogy mi döntöttünk. Na, jövőre is ők lesznek majd, és akkor már megkereshető lesz jövőre előre. Ez egy igazgatóiban zajlik? Egy szerintem iskolában zajlik? Egy titkos tornaszertárban zajlik? Nem, egy szabadkőműves páholyban. Az illuminátusok vannak ott? Igen, egy kazamatában. De tényleg az lehet, hogy 90 darab gömb van, nem? És tényleg, ahogy te mondod, kisorsolják ebből a gömbből. Ennyi. A tavalyi tételeket nem teszik bele, a többit beleteszik. Ugye most már megvan a tétel, mert most már az iskoláknak tudni kell. Minden iskolának elfakszolják?
Nem, lovasfutár megy körbe az országban. Hogy hívják, galambosrával viszi. Vagy az mert ugye régen az volt, hogy bemondta a tévé, kijegyzetelték, és akkor kiírtad magadnak. De most hogy van, minden iskolát fölhívnak? Vagy megkapja minden iskola előző este a tételt, és kimegy 100 futára 100 tétel? Lezárt borítékban. Megjött a tétel. Valahol a galamb viszi, valahol a lovasfutár, valahol a kengyel. Tehát ha én diák vagyok, és odállok az iskola elé tegnap, és látom a futárt, leütöm, akkor hozzám el tud jutni az érettségi tétel? Hát igen, sikre. Ott is lehet egyébként. De most hát, csak hangosan gondolkozom, hogy én most leleményes diák vagyok, és odállok. Megvan? Meg vagyok? És elkapom a futárt. Jön, hajtás-pajtás. Valahogy el kell jutni a tételeknek. Igen. Hogy a fenébe? Jön a bringás, leszorítod, ahogy szoktak. Jó, de hát ha nincs rajta érettségi tétel, ez akkor is megtörténik. Otthon ők beszélgetek egyébként valójában a családdal? Az érettségi tételt kitalálók? Szerintem senkinek nem mondhatja el. Nem beszélhet róla otthon, nem? Ez kicsit olyan, mint hogy a nemzetbiztonságnál dolgozna. És kérdezek még valamit. Van egy szivarszoba, ahol a magyar érettségi kitaláló zajnak, és ül a sok számítógép zseni, szemüvegben szőrösen, laptop előtt, és szülik a matek érettségit? Egy másik szobában. Naftalin szagú zakóban, szürke kordbásony öltönyökben? Igen. ők meg a holnapi matek tételket. Na azt kitalálja ki, tessék. Na azt kire bízza. Hogy van ez? Hát milyen hülyék vagyunk érettségiből? Hát igen, a hátteréről nem tudunk gyakorlatilag semmit. Pedig az a legizgalmasabb. Derítsük már ki. Beszélni akarsz azzal az emberrel, akinek ezt köszönhetjük? Nem, csak hogy mit esznek, mit isznak. Na jó, hírezzük egy picit, jó? Ha valaki ezt bevállalja, hogy fölhív minket, és elmondja, hogy ő a bizottság tagja, hát a most titkos, nem hallgathat, hát szabadkőműves. Hát most izgul, hogy jókat írtak-e tegnap össze. Igen, rosszat küldtek el. A szabadkőműves páholy tagja, az jelentkezem már. Jó? A tételeket a szállító viszi. Gyerekünk egy hallgató. 7:30 pontosan 5 perccel, jövünk a hírek után. 3:48 van pontosan, hello mindenkinek, jó reggelt, itt vagyunk. Az érettségiről beszélgettünk, ugye mindenkinek van élménye, hát mi már túl vagyunk rajta, pillanatokon belül pedig bezárják a kapukat, érkezik a szállító, Jason Statham kiviszi mindenhova személyesen az érettségi tételeket, és elindul a magyar érettség. Így van. De arról beszélgettünk, hogy vajon kik találják ki, hogy találják ki, konyakot isznak, szivaroznak, van egy sorsolási bizottság, szavaznak, hány ember dönt erről, az a 3 ember, 5 ember mennyire szereti a diákokat, nem szereti a diákokat, ki akar-e velük szúrni, nem akar kiszúrni, nem? Annyi féle tanár van. Na, lehet a bizottságban egy ilyen gyűlölet valaki felé? Lehet, hogy van egy ilyen, tudod, a bizottság. Igen, most fingassuk meg ezeket. A tavalyi olyan könnyű volt, de Józsi, a tavalyit nem ők írták, nem baj. Vastag karájunk basszút a tavalyiért. És hogy ilyen titkos társaság tényleg, mint ilyenek az illuminátusok. Igen. És hogy összejönnek, és mind a hármunknál van egy-egy kulcs, és akkor oda mennek egy ilyen kazettához, vagy széfhez, ami a falban van behelyezve, egy régi kép mögé, vagy a padlóba, egyszerre berakják, és akkor 3, 2, 1, és egyszer elfordítják. Basszus, hamarabb fordítottak. Tündi, megint mit csinálsz? Tudod, és mindenki Tündi, Karcsi. Megint bekapcsolt az önmegsemmisége. Igen. Lehet, hogy feltett lábbal ülnek, és halálazák, és megbeszélik, hogy mi legyen. Nem? Tehát az simán lehet. Ülnek 4-5-en dumálnak, papírgalacsinnal dobálják egymást, rotringgal lövi az egyik a másikat, kis kifliből összegyűrt kis galacsinokkal, és közben megbeszélik, hogy akkor mi legyen az érettségi tételsor. Nem? Tehát tök lazák. Van egy olyan tetoválásuk, amit csak akkor lehet látni, hogy mit ábrázol, amikor nagyon szorosan egymás mellé fekszenek. Igen. És összeérítik valamilyen testrészüket, és akkor ad ki. Adja ki a mintát. De most komolyan. Tehát nem ilyen? Lehet, érdekes egyébként. Nagyon sok SMS-én érettségével kapcsolatban az én érettségi tételem igazi orgia volt, aki tudott, meghúzott. Frost írta nekünk. Miért van Magyarországon Jason Statham? Igen, erről beszéltünk. A tételeket elektronikus formában kapják meg az iskolák egy lekódolt kiterjesztésű fájban, és kiosztás előtt 5 perccel minden iskola megkapja a kódot. Amivel ki tud csomagolni. Hoppá, akkor Ádám írta nekünk Nagyváradról. Akkor a kódot viszi a szállító. Aha. Valamit vinniük kell, és a kódot kikódolja. Hát a forrás, igen, a forrás őrzője. Az okmányirodába viszik le előző nap, és szépen elzárják reggelig. Na most ez tök ellentétes információ, az okmányirodába leviszik magát a tételsort, elzárják, majd kiviszik, vagy elektronikus úton megkapják az iskolák. Inkább ez tűnik jónak. Hát, szerintem ez azért nem jó, mert ott alapvetően keresni. Tehát, hogyha valakinek szüksége van ezekre a tételekre, akkor az ott például az okmányirodának a széfjében keresni fogja. Olyan helyre kell eldugni, ahol nem keresi senki. Tehát például, mit tudom én, egy pályaudvari csomagmegőrzőben. Miért nem rakják egy ilyen helyre? Miért nem komolyabb itt a konspiráció?
Na egyszerűen tessék. Nem értem, nem láttak ezek egyetlen Born filmet? De nem. Feladatlapok vannak, írja nekünk Hajni, és hajnalban viszi ki, illetve ugyanezt megírta nekünk egy tanár is. Miért hajnalban? Mert mindenki erre számít. Azért, mert pont ez az, amire számítanak. Tessék, aki beletrafál a egy tételbe, jó? Igen. Még mindig úgy vagy, hármat mondanak? Választanod, kérdez, még mindig ez a klasszikus hármat mondunk, és egyet válasszál ki? Ugye van egy tételsor talán, meg utána van valami kidolgozás, jó? Mindenki bedobhat egy nevet. Igen. Aki idén jól satszol, akkor 5 gubát kap a többiektől. Jó? Tessék, bárki, mondhattok egyet. De úgyhogy nem tudjuk, hogy ki volt tavaly, meg nem tudjuk, hogy ki lesz tudom, idén. Egy név. Nézzük meg, 8 óra után már okosabb. Milyen tantárgy? Magyar. Mit mondasz, hogy 4626-os zöld könyv, vagy a 2002, és aki eltalálja a feladatot? 2016-os feladat lesz a zöld könyvből, ha még létezik a történelem. Hát történelemről húzol, ott tételek vannak. Tehát a töri... Magyar írásbeli, arra koncentrálj. A töri három tétel szokott lenni, igen. És egy nevet legalább el kell találjál. Egy név. Jó? Mondj egy nevet. Író legyen? Mondjuk lehet egy író. Igen, de nem Pitagorász legyen, jó? Meg nem hiszer tangens, tehát hogy valami olyat mondjál, hasaütésszerűen. Nem akarok most neveket mondani, bármit mondtad. Sebestyén Balázs. Na, az már szép. Hát, tudom, hogy most már oktatnak el. Hát én inkább a történelem leszek majd. Okay. Én nem a magyar vagyok, én a történelem vagyok. Uh-huh. Na, tessék, most mi van? Stol András. Neki is már sok könyv. Várja, figyelj, akkor szerintem legyen mondjuk Radnóti. Radnóti, jó. Te Radnóti. Tehát azt mondod, hogy 8 után lesz Radnóti. József Attila biztos, hogy benne József lesz. Attila. József Attila biztos. Mondj valamit. Nem tudja, hiszen mind a kettőt előttük. Az a baj, hogy nincs több. Az a baj, hogy az összeset kilőttétek. Jó, de ezeken ki volt még valaki? Jó, kell még valakiről tudnom? Segítsetek. 8-ig le akarok érettségizni. Mit mondtál? József Attila. József Attila, mit mondtál? Radnóti felé. Radnótit mondtál? Igen. Radnóti. Akkor? Jó, én azt mondom, hogy szerintem biztos, hogy nem, lesz... Mondjuk Gárdonyi Dezsőt. Szerintem biztos, hogy lesz Jókai István. Fölírtam, Jókai István. Szerintem Örkény Gábor biztos lesz. Tehát az Örkény Gábor egy percesét, ha valaki nem ismeri, az biztos. Jó. Egy nagy klasszikust mondani. A Balas Antal. Babics István. Babics Mihály. Jó? Jó. Gyerekek, egy jó baj, nem tudom, hogy volt-e tavaly. Én egy Babicsra egy 5 gubát meg beáldozok. Vagy jó. 2 is felett, jó. Ha valakinek adnom kell. Jó? Tehát akkor, hogy vagyunk? Te? József Attila, Radnóti, Babics. Gyerekek, kifújtuk a szakmaórát. Miért nem ülünk ott a bizottságba? Hát, miért nem vagyunk ott a bizottságban? Csomó írót ismerünk, megköltök. Ide nekem azt a magyar érettségi feladatlapot. Hát abszolút meg vagyunk. Jó? De most úgy is nyer az illető, ha mondjuk hasonlítsa össze Babicsot valakivel, persze, hát de a Babics benne van. Tehát, de ne a Babics legyen neve, benne, nem a József Attila. Aha. Ha valamelyikünk neve fölbukkan, a másik kettő már ad 2 és felett, 2 és felett. Jó? Valamelyikünk neve hasonlítsa össze Vadon János műveit. Hát most nem úgy, tehát mit tudom én, egy Radnótit valamivel, vagy egy Iszátot, vagy Babicsot, vagy Örként kell valakivel összehasonlítani, vagy kielemezni, vagy bármit. Jó? Oké? Oké. Na jó. 5 guba? 5 guba. 2,5, 2,5. Jó? Na most mindenki ad 5 gubát. Nem, 2,5, 2,5. Menekülsz, mi? Menj, gyerekek, hát köhögni fogjátok szépen meg. A gubárba jönnek. Tudsz már valamit? Ott van a pincétekben a szállító. Én vagyok a szállító, igen. Óven bácsival és Beru nénivel játsszunk már is. Óven bácsi és Beru néni. Nem gond, ha nem vágod a párologtatók bináris nyelvét. De ha jó a fület, kitalálhatod, mit dúdolnak a buckalakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni, a párafarm csalogányai. Halló, jó reggelt! Mária? Halló! Erika! Itt vagyok, sziasztok! Erika, jó reggelt! Honnan hívsz minket? Pilisvörösvárra. Mutatjuk, mit csinál Óven bácsi Beru néni, figyelj! Igen. Beru néni rekordot állított föl, és 82 évesen egy ikerszülés vezetett le Óven bácsi. Mutatjuk, mit énekelnek, figyelj! Na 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 na. Hát nem tudom. Te hülye helyen kezdi ezt a dal. Nagyon. Mutatjuk még egyszer. A barom. Na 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 na. Egy hosszabbat lehetne? Lehetne, kivettük a bögrét, figyelj! Na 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 na.
A magyar poptörténelem legflagmább hangja. Igen. Igen. Oké, Erika, megvan az ajándékcsomag, bögre nélkül, jó? Jó, jó, köszönöm szépen. Klasszatom a rádió. Igen. Az, így van, te is gondoljuk. Így van. Ha ez a szlogenünk, akkor ez. De ez a szlogen, ugye? De ott még van a csak slágerek, így van. Oké, okay, Erika, ügyes vagy, gratulálunk. Nagyon szépen köszönöm. Sziasztok, szép napot. Hello, ciao, ciao. Sziasztok. Erika, rossz kedvű volt kicsit? Ne, hát szegény, nem. Biztos bögrét szeretett volna. Azt kivettük. Azt kivettük. Jaj, de jó lesz még. El se indult a hét, már nyereg egy kis pénz. Hát, ez honnan szeded? Honnan szeded? Tudom, fogalmam nincs. 5 perc van, becsengetnek gyerekek. Van mikor már? Tudjuk meg, mikor adják ki a tételeket? Nem 8 után, ugye? Nem. Csak a végén. A végén szerintem elmondják, igen. Mert ebben mindig botrány volt, hogy kiadták ugye, hogy mi a tétel. Igen. Otthon anyuka azonnal megírta, és azt már telefonált a gyerekének, igen. Na jó van. 6 perc van, pontosan 8 óra, jövünk a hírek után. 8 óra, pontosan 10 perccel. Jó reggelt kívánunk minden hallgatónak. Hello, drága Morning Show hallgatók, itt vagyunk. És mondjuk, hogy egy hét múlva ilyenkor már Debrecenben vagyunk, mert hogy indul a nagy Morning Show országjáró turné. Egy hét múlva május 12-én Debrecenben kezdünk, a Csapó utca és a Dósa Nádor tér torkolatánál. Ez a tavalyi helyszínünk. Igazából, és aztán Miskolc, Székesfehérvár, Győr és Pécs, ezek a helyszínek, de egyelőre debrecenieknek kell megjegyezni, mert ők velük kezdünk, vagy ők vannak a legkorábban, hogy május 12, egy hét múlva hétfőn Debrecenben indulunk. Jó lesz, igen. Nagyon régen voltunk, lesz. Várjuk, és reméljük, hogy sokan lesznek. Így van. Rengeteg készpénz, ajándék, mondjuk majd, hogy mit egészen pontosan, hogy mivel készültünk idén, úgyhogy jövő héten tehát indul a turné. Van egy-két közlekedési hírünk, az M5-ösön Pest felé, a reptéri lehajtó környékén, mindenféle előjelzés nélkül, kb. 10 km/órával halad egy fűnyíró teherautó a belső sávban. Ennél már nem lehet veszélyesebb, óvatosan menjen mindenki, írja nekünk Szaki. Aztán a Szentendrei bevezetőn az Omszkitónál van a sor vége, mind az M0-es, mind Békás felé. Ablakos küldte ezt nekünk. Trafi van az M3-ason, a 205-ös körnél Budapest irányában, üzente Pityesz, és torlódik a Budafoki befelé, a sor vége a Molkút előtt van, ezt Gábor küldte nekünk. És van még egy 8-as főúton, Várpalota után Veszprém felé, a benzinkút előtt egy komoly méretű fenyőfa fekszik a szélső sáv kellős közepén. A rendőrök 20 méter állnak az út mellett, szerintem nem mérnek, és beszélgetnek, miközben az autósok pánikszerűen kerülgetik a fél fenyőfát. Vigyázzon mindenki, írja Attila. Gyerekem, hát most mit hagyod ott a fenyőfát? Jó nagy faház kidobták, nem? Sokáig vártak a leszedéssel. Nem jár az 1-es az Árpád hídon, és a 204-esnél az M3-ason van trafi, de ezt már mondtam. Te jó Isten, ki ének el, ott nem bírok oda nézni. Nagyon szép lesz az 1-es. Láttátok? Nem jártatok? Arra voltam. Vonala? Igen, láttam egy olyan részt, ahol már gyeptégla van a sinek között. Annyira jól néz ki. Kérdés, hogy ez meddig marad majd ott életben, vagy tudják locsolni, biztos, de most gyönyörű. Ha fölraksz egy kannát a villamos elejére, megdöntve, és akkor ahogy az megy, ez simán végig locsolja. Igen, hogy a beázott villamosul egyből kivezeti alul, és már meg is locsolja. De nagyon a szép lesz. Előtti szakasz, ugye? Igen. Valahol láttam, nem emlékszem már, csak hogy beugrott, igen. Ez jól néz ki egyébként, nagyon sok világvárosban van ilyen, például Bécsben is. Igen, van, ahol gaznő, van, ahol tudatosan ja, ugye, igen. Füvet növesztenek. Nálunk az 50-es villamos vonalán hosszú-hosszú évek óta van már zöld. Igen, Bécs, érted? Hát mennyi ki lőrincsel néz meg. Hát, tele van minden, egy szikű, két szikű, gyomnövény, kakukkfű, konkrét kiskertek. Szeghüszeg, fahé, ott minden. Megterem ott minden. Azon a fantasztikus, zsíros, jó fekete földön. Bizonyám, ott minden ön. Na tudjuk már az érettségi tételeket? Hát nem. Miért nem? 4-90, hát mindenki benn van. Nem hirdet. Ki. De majd, amikor, mert ha most én megtudom, és benn van a fiam, vagy a lányom, akkor gyorsan megírom a tételt, és puskát segítek. Nem lehet egyébként, hogy mi túl konzervatívan gondolkodtunk ebben a dologban? Tehát, hogy nem lehet, hogy mondjuk az lesz, amit Fabandita is ír, hogy pár évvel ezelőtt, hogy Lukács Lacinak a dalszövegeit kellett elemezni az egyik budapesti gimnáziumban. Nem lehet, hogy valami nem az ilyen lesz. Lehet. Nem József Attila, nem Babics, nem Radnóti, hanem mondjuk Lukács. Kicsi kíváncsi lennék rá, hogy amikor így felírják a táblára, jó, kérem, elemezzék a következő mondatot. Az idő jó, de rossz a hely, dugd fel a botot magadnak, esfej. Mire gondolt a szerző? Igen. Mire gondolt ekkor?
Eleme ezzel 4,5 oldalon keresztül üzenhetünk vele. Ja, valaki csak annyit írt, hogy ő Audi Endrére fogad. Audi, jó Audi Endre. Na, gyerekek, nagyon sok SMS-t meg e-mailt kaptunk, hogy néhány hallgatónk lemaradt a pénteki, a szerdai repülőnapról, vagy csak részben hallotta. Hallotta Janit repülni, de nem hallotta, hogy repült a főnök. Hallotta a mi főnökünket repülni, viszont Jani repülésénél már kórházba kellett menni, műtétre kellett menni, és lemaradt. Ezért készítettünk a szerdai repülős napból egy ilyen kis hát egy mini best-of-ot, egy 20 perces kis zanzásított változatot, amiben minden benne van. Van egy kicsi főnök reptetés, van egy kicsi mi főnökünk megreptetése, többek között te sem hallottad, de egyébként mert egyébként útban voltál. Csak a fotókat felé láttam, és ezek nagyon tetszettek. Nagyon tanulságos a Ditusz arca. És benne van Jani reptetése, vagy Jani repülése is. Ez egy olyan kis mini best-of, amivel összegezni próbáltuk, hogy mi történt velünk szerdán. Így van. Ugye? És az anyagban elrejtettük azokat a betűket, amiket, hogyha ügyesen egymás mögé raktok, akkor a tételeknek a címét is megtudják. Bizonyám. Úgyhogy azok kedvéért, akik szerették ezt hallani szerdán, vagy azok kedvéért, akik esetleg lemaradtak egy-két kulcsfontosságú részletről, íme egy kis ízelítő, vagy egy kis összefoglaló, hogy mi történt velünk szerdán, a Morning Show és a Klassz FM nagy repülő napján Budaörsön. Jó reggelt kívánunk mindenkinek! 7 óra volt 14 perccel. Mi melót tett ebbe a Feri? Összeállította, vezényelt, intett, beintett. Volt egy kicsi fáziskésés, de megoldottuk a dolgot. Csak egy negyed órát treníroztam a töveget, hogy gyerekek, vége a szignálok, tegyük oda magunkat, hogy hallják országszerte, mennyien vagyunk. Beintek majd. Igen. Körülbelül ez. Kicsit vártak, igen. Picit olyan, mint hogy messziről ide haladszódott van az első epilálásodnak a hangja. Egyfajta majális hangulat van már itt a budaörsi reptéren, állnak a helikopterek kint a füvön, családok vannak már itt kint nálunk, néhányan kipróbálták a kerékcserét, fotozzák a helikoptereket, mindenki ölelget mindenkit, mindenki szeret mindenkit, úgyhogy... Így van, mindenki. És mindenki mesztelen. Ó, végre. Na, hívjuk akkor azt a kollektívát, akik ugye beneveztek, mert hogy ugye a főnök is most már felszállás közelben van, közben Feri nem sokára orientálódik a helikopter felé, mert Feriék elstartolnak innen a budaörsi reptérről, és mennek át ugye egy másik reptérre szintén, ahol ugye felszedjük a főnököt és az alkalmazottat. Úgyhogy nagyon helyes levelet írtak egyébként, tehát több száz jelentkezés jött, itt se volt könnyű választani. Igen, egyelőre még nem tudjuk, hogy őt szeretik, vagy gyűlölik, és ezért jelölték-e, de minden esetre mi őket választottuk. Majd mindjárt kiderül. Feri, csak annyit mondok, hogy bár az ingerencia nyilván benned van, ezt a rotort nem kell beforgatni. Nagyon kedves vagy, már mentem volna oda. Így van, a levél egyébként nagyon aranyos, mindjárt szemezgetünk belőle, és ha minden igaz, akkor az alkalmazottat hívjuk? Alkalmazottat hívjuk. Halló, Attila, hello, jó reggelt! Jani, jó reggelt! Hello, Attila! Na, te voltál, vagy ti voltatok az ötletgazdák, ugye, akik beneveztétek a főnökötöket? Így van, így történt. Na, hát nem is tudjátok, hogy milyen szerencsések vagytok, az e-mail oldalunk konkrétan fagyásig telt. Attila, mesélj egy kicsit a főnöködről, jó? Hogy neveztétek be, kinek az ötlete volt, milyen ember ő? Hát igazából úgy történt, hogy nálunk az irodában általában ti szóltok a rádióból, és egyik reggel hallottuk a felhívást, hogy be lehet nevezni a főnökünket egy ilyen műrepülésre, és gyorsan megvitattuk ott a kollégákkal, hogy benevezzük-e a főnököt, és arra elhatározottuk, hogy igen. De annyira jó ember, vagy annyira rossz ember? Annyira jó ember. Annyira jó ember? Igen? Igen, tehát, igen. Tehát mi úgy gondoltuk, hogy ezt nagyon megérdemelni ezt a lehetőséget. De mi te le vagy fizetve? Vagy micsoda, hogy a jó ember a főnököd? Mi van veled? Mi van veled? 10 éve nem találkoztam ilyen főnökkel. Gyere hozzánk dolgozni. És ott van melletted egyébként? Igen, kicsit távolabb, de itt van mellettem. Ha úgy hallom, hogy tegnap kicsit, amikor megtörtént a kiválasztás este, ugye a repülési engedély miatt egy nappal az adás előtt, vagy egy fél nappal, kicsit mintha kezdett volna meghátrálni, mikor megtudta, hogy mi vár rá? Hát meghátrálni nem, de azért elkezdett erősen izgulni. Igaz az, hogy röszkénél csíptetek el a határnál? Nem, ez nem igaz. Add egy kicsit nekünk Gergőt, a kiválasztottat, jó? Akit benevezted magát a főnököt. Tessék, sebből Gergő. Haha, Gergő, hello, jó reggelt! Fermusz, jó reggelt! Hogy vagy? Köszönöm, jó, kicsit én izgulok. Én már látom a repülődet. Tényleg? Igen. Jó, neked. Most valamit a motoron éppen csinálnak, mert még az előbb leállt egy kicsit. De folyik az olaj. Nem vár. Jó legyen rajta, minden meghúzva. Hát figyelj, egyelőre négyen állják körbe, ez sose jelent jót. Csóvány, hogy Gergőként, milyen állapotban vagy? Azt mondd el nekem.
Hát jól indult a reggelem, aztán borzasztóan elkezdtem izgulni. Én azt gondolom, azt is meg fogod ígérni, amiről nem is tudsz, és nem is ismered, hogy mit jelent, vagy bármit. Hát nagyon óvatosan, mert ma van fizetésnap, tehát hóvége van, ma van fizetésnap, úgyhogy... De nem adtad ki, ugye? Még nem. Szigorúan délután, meglátjuk, hogy mi történik. Nagyon rutinos vagy. Van egy elmondatunk, amit tegnap kaptunk a hallgatóktól, nagyon szeretjük. Olyat tegyél, ami kifelé is édes. Jó? Ja, értem, jó. Jó utat neked a helikopteren. Köszönöm, szevasztok. Köszönöm. Ciao. Szervusz, sziasztok. Ferencem. Are you ready? Tedd próbára a rotorokat. Várjatok, mikrofont váltok. Válts egy mikrofont. Aha. Hallottok még mindig? Hát, nagyon jó vagy. Gyönyörű a szerkezet, ha beülök, akkor elméletileg szentesen lesz. Erőt, egészséget, jó napot kívánok. Nem férek el, mert már megint ilyen kis zugót hoztatok. Húzd a fejed! Ugye, most estem le! Most ne ideges felé, ne ideges, mert ne vágja a kezem. Jó. Hello. A pilóta nem hiszi el azt, hogy ekkora súlyjal nem tud fölszállni. Úgy nem ér át az ő. Középre, Feri, középre a balansz miatt! Nem tudom, mit mondasz, nem hallom! Jó, addig mondom, Feri már beült a helikopterbe, egyelőre négyen próbálják becsatolni a biztonsági övet. Hát igen, nem kis kihívásokkal küzdködnek. Gumipókot vigyetek! Kössétek le! Az mi, tajtékcsik vagy Feri sugárban hány? Ja, még van egy videósunk, őt is meg kell kötni. Aha. Őt megmutatom az önjöző tömeget. Tapsoljatok! Köszönjük szépen, egy ember emelte fel a kezét. Igazán jó érezni a tömeg szeretetét. Hallasz minket, Feri? Igen, körülbelül, most már kezdenek. Sas kettő, Tohonya egy jelentkez. Tohonya egy, itt a föld. Ja, nem, itt a levegő! Hoppá! Szevasztok, hát azért ez egy nagy élmény megint. Nem tudom, hogy emlékeztek-e még a múltkori helikopteres bejelentkezésemre, amiből hát gyakorlatilag botrány lett, és hát tulajdonképpen egy nagyobb büntetés sikerült összetettünk. Majd most megpróbálom egy kicsit visszafogni. Pilótánk magabiztosan, de térkép van nála, amivel nagy ízre be van jelölve, érted, hogy hova kéne elszállnunk, és nem arra megyünk, de nem baj az. Fenn vagyunk egy körülbelül 300 méteren, gyönyörű a látótávolság, fantasztikus az idő, és akkor megközelítjük a tökölét, a repülőtere. Istenem, nekik visszahallgatva, hiányoztok egy kicsit! Szia, Feri! Szia! És itt van Feri közben! Hello Feri! Szevasztok! Hát nem csak én vagyok itt! Fordulj meg, mert foltos a gatyá! Hát figyeljetek, meg kell mondjam őszintén, hogy hiába csipkedtem a pilóta bal belmibóját, hogy egy picit belehúzzunk, mint a múltkor, ő nagyon-nagyon korrektül repült. Tehát szépen felszálltunk, átmentünk, letettünk. Janikám, csak egy dolgot szeretnék mondani, én már láttam felülről azt a repülőteret, ahonnan az Alpha Jet indul. Jelen pillanatban egy körülbelül 150 fős birkacsorda van a repülőtéren. Az igen. Kicsit nem komolyan. Remélem, belegázol. Igen, és majd megyük, csak Jürgen, Hilfe. Na, milyen állapotban van a főnök? Ott van melletted, ahogy látom. Nézd meg, hát gyönyörű fiatalember, de nem ő van rosszul, hanem a kolléga, aki bejelentette őt, mert ő még életében nem ült helikopteren. Jó vagyunk? Jó, köszönöm. Aha, nem ez látszik az arcodon. Ez volt az első helikopteres repülésed, vagy az első repülésed egyáltalán, tényleg? Helikopterrel, igen. Helikopter, milyen volt? Jó. Jó volt? Igen. Picit, ha majd a vér visszamegy a fejedbe, akkor biztos jobban is leszel. És milyen állapotban van Gergő, ami főnökünk, Feri? Hát Gergő egy igazi profi. Köszönöm szépen, jó állapotban vagyok. Kértem is a pilótát, hogy menjünk Mexikóba, azért csodálkoztam, hogy itt szállunk le. Igen, hát hagyjuk most az adótartozásodat, jó? Igen, jó, gyorsan lerendezzük egy szusszal. Na, hogy vagy, izgulsz? Láttad a gépet, csak mutatom, ott van a hátad mögött. Nem láttam még, nem tudom, hogy melyikkel fogok menni. Azzal a sárgával. Még ne is akarja tudni, hagyjad rá, én a következő órában. Gergő a következőt mondta, hogy ő már ugye repült ilyen Egyiptom, meg mit én, amikor mentek társasutazásra, és ugye azt nagyon szerette. Majd amikor ecseteltem neki, hogy mi az alap repülési terv, akkor azt mondta, hogy ő tulajdonképpen nem fordulhatna vissza. Úgyhogy nagyon jó vagy, Gergő, semmi gáz, hidd el, a nyakadba is fog hullani. Jó, rendben. Jól van. Első osztályt azt szeretem, úgyhogy azzal nincs probléma. Aha, ez nem az lesz. Én repültem a besenyeivel, igen, azóta is néha felriadok, pedig ő egy drága ember, és nagyon vigyázott rám. Rád nem fogunk, jó? Hiha. Gergőkém, van itt egy-két kívánság a kollektíva részéről. Igen. Ha ezeket a kívánságokat te teljesíted, akkor mi beszélünk Tamással, hogy bánjon vele gyengéden. Aha. Ha valamelyik a kollektíva által kért
vagy kívánt dolgokra te nemet mondasz, vagy esetleg egy kicsit még nem tudod, hogy mit válaszoljál, akkor szintén beszélünk Tamással, csak az neked nem biztos, hogy jó lesz. Értem. Úgyhogy Feri közben törölgeti Gergő arcát. Van rá szükség. Ha rám hallgatsz, akkor most az itt felsoroltakból bevállalsz mindent, és megígérsz, és teljesíted. Mert ha nem, megteheted. Beszélünk Tamás. Csinálhatod, de beszélünk Tamással újra. Jó? Egyébként annyit csak tudnod kell, hogy Tamás hírhetten önfejű pilóta. Vele nem lehet beszélni, mindenki ezt mondja. Igen, hihetetlenül makacs ember. Én ismerem, mondtam, hogy Tamás légy gyengéd, azt mondta, tessék, ez nem nagyon ismét. Mi az utána rézek? Na figyelj, a kollektíva kérése a következő lenne. Gergő, ez az első, ugye? Attila, szóljál valamit rosszul mondok. Gergő, vigye el a társaságot májusban paintballozni. Iha. Nem hűha, igen. Tamás. Az a helyes válasz. Ez hűha, Tamás. Helyes? Tamás. Azt mondani, igen, csak annyit mondom, Tamás. Természetesen. Természetesen. Hallottátok? Gyere ide, Attila, hallottátok? Igen. Valaki jegyzeteljen, írjátok ki archívba, ezt megígérte. Briginek Gergő új nyomtatót ígért. Forgalomhoz kötötte, amely, ha teljesül, akkor megvan a nyomtató. A nyomtató azonban még nem érkezett meg. Gergő? Hát igen, volt egy ilyen megalapodásunk. És miért nincs ott az a rohadt nyomtató, mi? Akkor úgy gondolom, hogy most ezt is meg kell ígérnem, hogy ahogy itt végeztünk, megyek és veszem a nyomtatót. Gyertek ide közel nyugodtan, ti mind a kollektíva? Gyertek nyugodtan hozzánk közelebb, egészen nyugodtan, hogy halljuk az öröm sikolyokat egyébként. Ki a Brigi? Nincs Brigi éppen a... A nyomtatót szereli, tudod? Dolgozik. Na milyen így látni a főnöket? Hello, csajok. Nagyon izgulunk. Igen? Hát képzeljétek ő, hogy érzi magát. És nagyon nincs jól, nem? Nincs, abszolút. Ugye azt látom, hogy egyébként nincs jól. Idén nyáron, következő kérés, jöhessen a fagyis minden csütörtökön, és kaphassunk a cégtől fagyit. Tessék? Bocsás, nem hallottam. Mondd, hogy igen. Itt valami történik. Igen, persze. Igen. Mindenki új széket szeretne. Új széket? Azt a mindenit, ezt nehéz bevállalni. Tamás. De természetesen repülés után széket is megyünk vásárolni. Hallottátok? Igen. Ez emberő. Én azt gondolom, hogy nincs ezzel. Milyen széket szeretnél? Forgósat. Forgósat. Nagyot bőrt főnök is. Forgósat. Nagyon jó. De várj, miért csak forgósat? Miért nem forgós masszírozósat? Az idei év végén a buli ne borkostolás legyen, sokkal jobban szeretnénk egy Oktoberfestet, vagy egy prágai sörtúrát. Gergő? Hát az nem év végén van. Tamás? Gergő? Vigyük föl 8-asra. Tetesen. Hallottátok? Megyünk Oktoberfestre. Hallottátok, mit mondott? Megyünk Oktoberfestre. És az utolsó, jó? Ha a mai napot élvezi a Gergő, egyszer hadd élvezze minden dolgozó, szervezzünk repülőnapot, hát sem egy 10 milliós költségre törődj. Persze, mit számít? Egyszer élünk, szervezünk egy repülőnapot saját magunknak, de ez már nyilván nehezebben teljesíthető. Jó. Egy utolsó viszont, ez most találtam, a mai napon a cégnél maradt dolgozók kapjanak egy girosztálat. Girosztálat. Kérem? Hűha. 11-es fokozat? Nem, mehet? Ez a jó válasz. Természetesen már rendelem is. Igazi főnök, gyerekek, csak értetek él. Nagyon jó, mondjad? Mi itt maradtunk, mi nem kapunk. Ja, jó. Szemtelennek se jó lenni, mert ha lejön és túléli, akkor viszont végetek van. Gergőként mondanám, hogy jó utazás, de hazudnék, mert nem az lesz. Érezzétek magatokat nagyon jól, csukjuk a fedelet, így van. És de aztán a repülőben majd találkozunk. Ami még szabad a Gergő keze, írasd bele alá a papír. Tiéd a cég. Lecsukhatjuk akkor, jó? Tamás, innentől kezdve rád van bízva, ahogy gondolod és ahogy érzi. Tessék? Megoldjuk, rádiózgassatok egy kicsit. Oké, köszönjük. Gergőkém, az ország főnöke vagy ezáltal. Több ezeren irigykednek most rá, több ezeren szerettek volna repülni, úgyhogy sokan irigykednek. Gyerekek, ez a sárga madzag itt a szárnyon nem gáz? Én levágnám, ezt én is láttam. Jó, nem tudom, mire való egy ilyen. A múzeum ezzel köti ki, hogy a gyerekek ne menjenek hozzá közel. Atyám, no. Legyen szíves, in nomine Patris et Filii Spiritus. Szentelt fel a gépet. Gergő, már elő ebben a pillanatban indítjuk a motorokat pillanatokon belül. Hátul Tamás egy gyönyörű kék bikás sapkában, és ebben a pillanatban egy kicsi melegítés után ők majd ugye felszállnak ebben a gyönyörű időben a budaörsi reptéről, aki Török Bálinton lakik, Diósdon lakik, Budaörsön lakik, nyugodtan jöjjön ki az erkére, mert hogy pillanatokon belül látható lesz, ahogy a főnök repül, hát nem örül, nem? Hú, de durva is, most látok egy embert, erre fele szalad és azt kiabálja, nem, ne hagyjátok, én vagyok Illés Tamás! Hogyha az utolsó üzenetet kéne mondani a főnöknek, mi lenne az?
Vigyázzon magára egész. Ő már nem tud vigyázni, itt most már csak a Tamás vigyázhat. Ő már nem tud, így van. Na, hát ebben a pillanatban zajlik a melegítés. Nem nagyon tudok igazából az arckifejezéséről mit mondani. Én nem ismerem őt, de szerintem nem biztos, hogy ez a legtermészetesebb arc. És az ország főnöke a több ezer jelentkező közül ebben a pillanatban felszállni készül, és valamit mutogat. Hát a kollégáknak, hogy átvágom a torkotokat, ha túlélem, körülbelül ez volt benne. Igen. Na, közben kérdezem én a kollégákat, hogy próbál mosolyogni, vagy mit láttok rajta? Izgul, nagyon izgul. Hajrá, Gergő! De azért ti szeretitek, tehát ő egy jó ember, nem? Nagyon jó gyerekek. Ember. Tényleg. Minden megígért, ez nagy dolog, nem? Igen, nagyon örülök. Figyelj, lesz girosztálatok, lesz oktoberfestetek, lesz új széketek, lesz nyomtatótok, úgyhogy minden megígért. Egy dolgotok nem lesz főnökötök, de hát Istenem, minden nem lehet, érted? Abszolút, abszolút. Fizetés is. Hát ugye azt ő elmondta tényleg, hogy tudta, hogy ma jön ide repülni, és délutára tette a fizetést. Közben már ugye itt halljuk a rádió forgalmazást. Meg tudod úgy csinálni, vagy a, nem tudom, hogy nem látom, hogy a taxi útott a DC-veget. Hát nem tudom, én ilyet hallanik a pilótától, hogy nem látom, hogy hol van az út, már elkezdenék félni, nem? Először vagyok itt, nem tudom. Egyedül vagy egyelőre. Egyedül vagy, mennyi, csinálj valamit, körülbelül ennyit a toronyból. Hölgyeim és uraim, ebben a pillanatban a főnök pedig elrugaszkodni látszik. Hoppá! És felemelkedik! De kemény! Mögötte rendőrmotoros. Mondhatnám, hogy barátságosan emelte föl, de miért hazudja? Nem volt barátságos ez az emelés. Gergő ebben a pillanatban egy hatalmas jobb kanyarral pedig elindulni látszik, és beleszállnak a napfelkeltébe. Él még? Istenem, de gyönyörű, mi az? Köszönjük, hogy indítottátok a galambokat a gép elé. Már egy brutális bal kanyarral egyébként szépen repülnek vissza a reptér fölé. Hát, és egy zuhanó... Aha. Egy zuhanó repülésben elindul. Húzd jobbra. Na most figyeljetek. Felszedném. 10 méterrel vannak körülbelül a reptér felett. Fordítsd meg! Menni fog! Ne azt a gombot, Tamás! És ebben a pillanatban... Jézus! Körülbelül egy 4-es orsót sikerült beletenni Gergőbe. Pedig csak 3-ast akart. Mi a baj, kollégina, mi a baj? Nem kollégina, a feleség. Ja, de vagy a felesége, Isten áldjon! Gyönyörű kapcsolat volt ez eddig, mi? Köszönöm szépen. Ez fájhatott. Balázs, hogy hallottok? Abszolút hallunk, itt vagyunk, igen. Mit látsz, Gergő, milyen állapotban van? A Gergő egyelőre jól veszít, és nagyon tetszik, de nagyon jó lesz a dolgok. Ez az áthúzás, ez nagyon jó volt, amit itt csináltál a reptér fölött, ha ebből kérhetünk még egyet. Figyelj! Ó, elindult fölfelé merőlegesen bele az égbe. Ez vissza! És ebben a pillanatban zuhanó repülésben most van a csúcsponton, áll meg egy pillanatra a levegőben a gép. Istene! Jaj! Fordul át a főnök, és zuhanó repülésben jön a budaörsi reptér felé, most már biztos, hogy elájult. Igen! Nincs ennél jobb, mint ezt a földről nézni. Jaj! Na, és itt van a mi hősünk. Hello! Sziasztok! Hello! Hello, Gergő! Hát figyelj, én tudtam, hogy megreptetnek, meg tudtam mindent, de ahogy te bírtad, vagy amit te kaptál, az nem akármi volt. Tehát az hihetetlen. Igyekeztem állni a sarat. Figyelj le a kalapa, ezt most tök komolyan mondom. Köszönöm, hihetetlen vagy. Hogy vagy? Jól érzem magam, nagyon jó volt a repülés, igaz, most egy kicsit kótyagos a fejem. Na, de nagy élmény, nem? Nagy élmény, nagyon nagy élmény volt, igen. Na, Gergő, azt kell, hogy mondjuk, hogy jogosan tudtunk téged kiválasztani az ország egyik legjobb főnöke, vagy minden megígértél, ha be is tartod, akkor az abszolút szép dolog. Reméljük, és utána járunk, kisfiú. Oké, és figyelj, ez holnapra a kollégák, illetve holnap utára kapnak egy szabad napot, tehát hogy lássák, hogy tényleg milyen jó vagyok. Adjad már munkaszüneti napot! Két nap pihenőt kapnak, csak hogy lássák, hogy milyen jó vagyok. Te puha vagy, ha azt mondod, hogy a hétfő keddet is kiadod, az már majdnem egy hét, azt úgy megértem. Gergő, átad a sarat, jó főnök vagy, úgyhogy köszönjük, hogy itt voltál, reméljük életre szóló élmény volt. Köszönöm a lehetőséget én is. Nagyon sokat szerveztük, és Tamás azt mondta, srácok, ha szeretnétek, van még egy repülés ebben. Így is. Felmegyek még egyszer, ha gondoljátok. De, hogy mindig az van, hogy az első bemelegítés után oda tudunk még durvítani a repülésnek. Így van, és sokkal durvábban tud menni, meleg a motor, eltakarították az olajfoltot.
Nekünk is van egy főnökünk, miért ne repüljön ő is, nem Feri? Hogyan lehetne megköszönni azokat a csodálatos éveket, amiket együtt töltöttünk? Hogyan lehetnénk igazán hálásak azért a sok évért, azért a sok jóért, amit kaptunk? Ha nem úgy, hogy fölültetjük a mi főnökünket is ugyanarra a repülőre, amivel egyébként az előbb az országfőnöke Gergő mond, és azt mondjuk, repülj vele Tamás, repülj, sokáig ne is gyere le. Tudod, hogy adásban mindig csak jókat mondtunk róla, tudod, hogy egy ország imád téged, Titus, tudod, hogy bármikor, amikor szóba kerültél, csak a szuper latívuszok röpködtek. Most te fogsz. Szemétládát. Titus, arra kérlek, hogy így ebben a pillanatban nem induljunk, megyünk vécére, nem iszunk semmit, elindulunk a műrepülő bajnokunk felé, utat engedjétek kérünk a tömegbe. Ezt a drága férfi tényleg megérdemli. Hiszen ha megreptetjük a főnökünket, a saját főnökünket is megreptetjük, hadd menjen, hadd repüljön jó ember. Hussan csak, mosolyog, integess a barátaidnak, akik itt mind érted szurkolnak, akik tudják, hogy te egy tökéletes főnök vagy, tudják, hogy megérdemled. Így van. Miért ne ültesse fel azt az embert, akit szeret, és miért ne ültesse fel Titus tagébre. Gyere, így nyílik ez az ajtó. Nézd csak, itt a géped, hát nem így gyönyörű. Van. Kicsit úgy érzem, Titus, hogy remeg a hang. Konkrétan beszartam, de... Légy a vendégünk egy ajándékrepülésre. Mit kérünk tőle? Gyerekek, hol vannak a kollektíva többi tagjai? Kapcsi, gyerte, bármit lehet, fizetésemelés kapcsi. Szeretnél? Megkapod. Jó, megvan! Kapcsi, köszönjük, ott megvan. Egy fizetésemelés. Feri a szélszőről, szeretnél fizetésemelést? Persze, hogy szeretnél, jó. Megkapod te is a fizetésemelést. Adjad csak ide. Jaj, van egy céges autónk, bankkártyánk és telefonunk is. Akar menni valaki egy kört a főnök verdájával? Igen, köszönjük. Anita, szépen, csapatépítő tréning valahol külföldön, Klassz FM együtt menjünk? Persze, hogy menjünk. Egy jól hetes van. Tengerparti, hát hadd szóljon! Titusra ebben a pillanatban fölrakják, hát kicsit fölöslegesen a ejtőernyőt, ugye? Nem kell az neked, hagyjad csak. Milyen repülésre számítunk? 1-5, 7-es? 9. Aj, de jó, erről van szó! Ezt akartuk hallani! Vigyázz magadra, élvezd a repülést! Gondolj ránk szeretettel! Tudod, hogy te vagy a legjobb, tudod, hogy téged imádunk! Ha bármi történik, hamar pótolunk! Szevasz, Titus! Mi pedig akkor kapcsoljuk tököl, drága hallgatók, ahol, ha minden igaz, akkor a mi száguldó riporterünk Szani Roland már ott van és közvetít, hogy hogyan a mi drága Jánosunk, mi van vele, mi történik. Hello, Roli, mi újság, tökölöm. Na, a helyzet a következő, elindult a show-m, Jani már bent ül ebben a bizonyos vadászgépben, és hát olyan szépen áll a fején ez a bizonyos hatalmas sityak. Jani, köszönj még nekik utoljára, kérlek. Sok mindent tudok elmondani most is, már a gépről egyszerűen csodálatos a látvány, most már bennülök, megelőtt ki az, hogy gyakorlatilag nem tudom egyből kezelni ezeket a biztonsági öveket, amik ide szögeztek az ülésre, úgyhogy biztos, hogy nem tudok menekülni. Picit vészjósló, hogy a pilótát Filipnek hívják, és én egyetlen Filipet ismerek, és őt elég sokat szinteltem az utóbbi időben. Ez nem jó előjel. Igen. Úgyhogy, de bent ülök, és amúgy... Két katonai gép is áll mellettünk jelenleg a betonon, itt van már természetesen a B-25-ös is, és egy Corsair is, egy kisebb egymotoros, szintén második világháborús repülőgép, nagyon-nagyon durva. Filipről még annyit kell tudni, hogy ő katonai repülő volt, korábban az osztrák légierőnél szolgált, úgyhogy igazi profiról van szó. Igaz, most kezdte gyakorlatilag újra a repülést a múlt héten, mert voltak némi problémája az alkohollal, és emiatt 3 éven keresztül elvonom volt. Igen, és általában ez az első repülése. A telefont a Rollinak, és akkor vele még tudtok egy picit szerintem csevegni. Jó, oké, okay. Big Boss, itt havercsótány, kiszállok. Be van csokizó, mint az állat. Nagyon. Na itt vagyok. Filip, where is Filip? Showtime! Légkondicionáló nincsen a fülkében, azt mondta a Filip, és minibár sem. Éppen ezért Jani felvitte magával a kis ásványvizét, és elindul, felszálltak! Olyan meredeken, hogy egy utasszállító ilyet sosem tudna csinálni. Egy olyan jó 45 fokos tőben emelkedik, kérlek szépen, és olyan hangja van, nagyon szép, és egyből egy forduló, és egyből meg volt, most már lefelé jönnek, tehát ott ennyi. Fölemelkedtek egy 300 méterre, szerintem az kb. Annyi, és már lefelé jöttek, és volt egy teljes fordulat vízszintesen, a vízszintes tengely körül. Biztos, ami biztos megkapta Jani az első lökést. Na megpróbáljuk Janit akkor adásba tenni. Jani, hallasz-e minket? Ha igen, akkor mondjál bármit! Hallasz benneteket, srácok! Halló! Most integetek, látjátok, hogy integetek? Hogyne! Hogyne látnánk, a mosolyod is olyan szép, mint minden reggel. Kicsit szürkébb vagy, de egyelőre minden rendben, úgy látszik. Most csinálunk egy jobb kanyar, földről látlak benneteket. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki kijött, és basszus, most várjátok, egyenlítenem kell, mert valamilyen olyan erő kezd el hatni az agyamra, ami eddig még nem. Körülbelül olyasmi lehet, mint az érettségi, ha jól emlékszem.
Nagyon jó vagy egyébként, egyelőre még mindig nagyon jól bírod, a jobb kanyart látjuk, most vagytok a reptér másik oldalán, ugyanerre fordultunk tavaly az M2-essel, most fogtok ráfordulni egy újabb jobb kanyarral a reptérre, és kicsit szerintem alacsonyabban fogtok áthúzni. Hogy bírod? Hoppá, most történik valami, mindjárt befosom! Gyerekek, teljesen oldalra fordította Filip a gépet, és megy körbe-körbe a budaörsi reptér fölött. Nagyon-nagyon masszív az egész, és nagyon stabil, tehát igazából annyira nem retegek, csak picit olyan, mint hogy a szervek a jobb oldalamra át akarnak csúszni a bal oldalamra. Tehát, hogyha valaki most például ebben a pillanatban tökön akarna rúgni, annak nem sikerülne, mert azok már fönn vannak a gyomromban. Urán érzem magam. Na most figyelj, ez az! Itt jössz a reptér fölött, integes Jani! Na ez a nem finom. Most jön el Jani, ugye a kis Alfa Jettel húz át a budaörsi reptér felett. Látom a lengyel zsuzsi dekoltását! És ebben a pillanatban... Szia Jani! Jani! Ez az! Jó, igen, jó! Ez az! Feri, ez nem nézett ki jól. Dumál, Jani, beszélj! Ugye nem baj, hogy most nem beszéltem. Semmi baj, veled vagyok, ezt tudom milyen, ez nem annyira jó. Ez nem lesz jó, kapaszkodj! Kapd fel! Jani! Itt vagy, Jani! Jani! Köszönöm szépen, meg vagyok. Jó lenne, ha mutatnám még valamit, csak az a baj, hogy én ezeket kívülről nem látom, csak azt veszem észre, hogy először a föld vonalatom, aztán az ég, aztán megint az ég, aztán föld, a föld, az ég, az ég, az ég, a föld, az ég, a föld, az ég, az ég, az ég. Ó, oda néz, most még belehúz a végén! Na jól van. Oké, Jani elment, Janinak köszönjük szépen. Jani most már, ahogy látom, tökörre megy. Hát egy hős volt. 10 perc van pontosan, 9 óra. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Alsóújlag belterületen mérik a Körmend felől érkezőket fekete Skodából. Ezt Kobi küldte nekünk. Köszönjük szépen. És Debrecen felé van egy trafi Hajdú Böszörményen. Ez pedig Sanyi üzente nekünk. Valami Nyíregyháza felé a 65-ös kilométernél szintén trafi. Na jó volt ezt újra meghallgatni. Jó hangulat. Jó, és szerda volt. Most nyilván nem magunkat fényezem, de hogy szerettem. Szerettem ezt a napot. Jó volt. Sok ilyen kell. Ezek jók. Én nagyon szeretem őket. Ha valaki igen. Esetleg ilyet szeretem, azt keres a sales osztályon. Ha valaki valami hasonlót szeretne, akkor szívesen elmegyünk. Na, most pedig hármasugrás játszunk. Már is itt van a játékosunk. Hármasugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki. Halló, jó reggelt. Jó reggelt, sziasztok. Hello Gábor, honnan hívsz minket, Gábor? Jelenleg Ürömről, de Budapesten lakom. Üröm? Így van. Üröm. Ó, Üröm. Szállítással foglalkozol, ahogy így látom. Van, igen, csomagokat szállítok. Milyen csomagokat? Minden? Kis borítéktől a legnagyobb dobozok, aki mindent. No. Egyedül vagy van segítséged? Egyedül vagyok. Egyedül vagy. Milyen a kérdés sor, Jani? Hát, szerintem most az utolsót kivéve jó. Ne haragudj, te vagy a Jani? Ja, bocsánat. Azt mondtad, hogy Jani? Azt nem milyen. Jó, Jani, milyen a kérdéssor? De most vagy a Jani? Nem, én nem vagyok Jani, ő a Jani. Ebben egyébként most ki a Jani? Egy picit tényleg igazat kell adnom Balázsnak, de tényleg Feri. Hát, hogyha azt kérdezte volna, érted, hogy... Feri, milyen a kérdés? Hogy flambíroztál a hétvégén, nyilván nem tőlem kérdezi meg. Jó, Jani. Hagyjál már nekem meg ennyit, legalább ezt álmos. Parancs. Szóval azt kérdezted, hogy milyenek a kérdések. Nos, igen, szerintem, én azt gondolom, hogy mondjuk a harmadiktól eltékintve szerintem az első kettő jó kb. Ugyan, hát, Feri ebben az esetben, de viszont én kompetens vagyok. Igen, én nem gondoltam semmit. Nem egyszerű. Felkészültél, Gábor? Persze, mehetünk. Így szól az első kérdés dedikált nyakbalkasztóért. Melyik sportág képviselője, a nemzet sportolója Portis Lajos? Portis Lajos. Ha jól emlékszem, ő sakkozó. Bizonyám. Igen. Mehetünk tovább? Mehetünk, persze megpróbálom. A dedikált egér alátétért így szól a második kérdés. Melyik országban ered a Tisza? A Tisza. Húha. Ugye őt keletre tenném a Tiszát. És ha jól tudom, akkor talán Ukrajna? Igen. Jól van. Tényleg. Dolgoztál értem. Mizegy. Mehetünk tovább? Nem, megállni. Köszönöm szépen. Na de miért? Hát, mert nem
Sose tudom a harmadikat. Egyébként most se könnyű. Ez se fogod. Kíváncsi, de hogy... És ez nagy erény, ezt el se fogod tudni, szerintem sem, nem könnyű. Kevesen tudnak megállni. Sokan mohók inkább, és ezért bukják. Én megállnék. Megállt, Gábor. Jó. Meg. Akkor van egy egér alá, tehát dedikáljuk neked egy nyakbalkasztót, egy szép Klassz FM-es szatyrot, meg mindenféle kis csecsebecse, ami még benne van ebbe az ajándékcsomagban, jó? Jó, rendben, nagyon szépen köszönöm. Gábor, ügyes voltál. Köszi a játékot. Ciao. Hello, hello. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Hát nagyon megkéne, hogy kínozzál, hogy tudjam a harmadikra a választ. Hát pedig hát, ezt tudnod kellene. De jó, hogy megállt. Ezt tudnod kellene. Ez egy történelmi esemény lesz. Na, ez a kérdés is megint hetekig fog tovább benni, gyerekek. Aki hal minket, álljon meg, és emlékszik a mai játékra, majd holnap, meg holnap után, álljon meg. 6 perc van pontosan, 9 óra, jó sok reklám, a reklám után hírek, a hírek után itt vagyunk mi is. 9 óra múlt 11 perc, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hevesen a benzinkút után van egy trafink, ezt Roli küldte nekünk. Valamint Győrben a Baross híd a mai naptól lezárva, fél évre felújítás miatt rendszeres dugók várhatók a környéken, ez Sanyi Manu küldte nekünk. Köszönjük szépen. Azt mondja, hogy alsóilag belterületén mérik a körment felül érkezőket. Fekete Skoda üzente nekünk Kobi. És Szentendrei úton az Árpád hídról lejövőket mérik a parkoló autók között rendőrautóból. Ezt pedig Dani küldte nekünk. És most az elmúlt 4 óra, 10 percben hírják. Összefoglaljuk az eddig történteket 20 percben. Köszi a zenét? Ezt kinek köszönik, hogy mit köszönnek a Red Hatod? Ritkán szólít nálunk. Anthony Kiedisnek. Anthony Kiedis tévedésének. Tudhatom be ez a nóta. Lehet, ez jó, kellemes kis dal ez, nem? Kellemeske. Igen, amikor már megvoltak minden pörgős száma, akkor így a stúdióban elkezdték egy kicsit prüntjögni, tekertek egy hatalmas trombitát. Utálod? Hát, nekem a Blood Sugar Sex Magik, meg a Californication, ez a két album, az igazi Red Hot Chili album. Még egy picit talán a One Hot Minute is, de hogy így, ezek már nekem ilyen. Lagymatag? Hát, picit ilyen levezetős zenék már nekem. Mert idősödnek ők is, aha, meg kell nyugodni. Nem lehet állandóan ez a teperés. Szeretnél te úgy idősödni, mint az Anthony Kiedis. Mindegy, de saját magához képest. Aha, nem, most így. Na mindegy. Tipikus, én erre azt szoktam mondani tényleg, hogy ez a rejtett track. Tehát, hogy amikor 10 szám van egy albumon, a 11. egy ilyen hosszú határszünet után, nagy csend után így előkúszik valahonnan. Na, ez is olyan, de amúgy kellemes. Igen. Sok olyat tudnék mondani, amire azt mondanám, hogy hát inkább ez, mint az. Már inkább ez a dal, mint inkább ez. Ja, inkább ez. Erről a mávos történetről akarok egy kicsit beszélni, mert ez érdekel engem, mert kíváncsi vagyok, hogy gondoljátok számomra. Teljesen megdöbbentő egyébként, ami történt. Ugye, mindegy, most tegnap, vagy tegnap előtt egy család, vagy egy apuka meg a kislánya felhajtott a vasúti átjáróba. És a vasúti átjáró nem működött. Mármint a jelzőlámpa, se a sorompó. Megvan ez a történet? Uh-huh, meg. És a kislány ült, a kislány előrült, és aztán ilyen feszítő miatt vassal, vagy vágóval, vagy nem tudom, milyennek a neve pontosan, azzal kellett kivágni őket. És ugye érdekes, mert nyilatkozott a MÁV, egy Intercity sodort előket egyébként, méghozzá a személyautónak a hátulját, valahol a 17. kerületben, minden ott történik a környéketeken. Ez a Ferihegyi út és a Ligetsor kereszteződésében, és a sofőr szerint a sorompó és a lámpa nem működött. Na most vizsgáljuk meg ezt az esetet egy kicsit közelebbről. A szóvivőt én láttam nyilatkozni, Anett a uh-huh. szóvivő, ugye? Uh-huh. Szabó Anett talán. Uh-huh. Aki elmondta, hogy igazából az autós felelőssége, de ők tudták, hogy nem működik a fénysorompó, és azt is tudták, hogy nem működik a jelzőlámpa, csak későn tudtak szólni a... Kinek? A sofőrnek. Nem, a sofőrnek, hogy mondják a mozdonyvezető köz. Keresem a szavakat, mi két fő van. A mozdonyvezetőnek, hogy lassítson le 60 km/h-ról 15 km/h-ra, mert hogy nem működik az átjáró. A késő szóltak, ez mit jelent? Már de átjáró után? Igen, már miután átért, igen. Tehát, hogy késő, igen. Az autóban ül egy férfi, meg egy 12 éves gyermek. Azt mondta a szóvivő, Anett, hogy az autós felelőssége. Na most ez hogy van? Érdekes. A Kressz szerint az autós felelőssége.
De miért az autós felelőssége? Mert azt írja elő a Kressz, hogy a vasúti jelzőlámpa, biztosító jelzőlámpa szabad jelzése csak egyetlen egy dolgot tudat veled, igen? Hogy működik a szerkezet. De itt ebben az esetben nem volt jelzés. Várjál, de igen. Oké, nem volt jelzés. Tehát, ha nem volt jelzés, akkor az azt jelenti számodra autós számára, hogy nem működik. Igen. Ha nem működik, akkor tudnod kell, hogy jöhet úgy a vonat, hogy nincs leengedve a sorompó. Nem akarok a MÁV mellé állni. Férlek, de álljál nyugodtan. Hát most több szempontot lehet itt érteni. Így van, csak ha hivatalosan nézzük az eseményeket, akkor lehetett volna belőle egy szörnyű tragédia, és ez tényleg nem szabad elfelejteni. De ha hivatalosan nézzük az eseményeket, akkor a MÁV-nak sajnos igaza van, ugyanis egy nem működő vasúti átjárónál nem megfelelő körültekintéssel hajtott át az autós. Ez nagyon rossz, de ez az igazság. Azt mikor észrevették ezt a hibát? Tehát, hogy egy pár percet azelőtt, hogy elromlott? Ők most tudták, vagy nem tudták, vagy későn szóltak. Mindenesetre ő azt mondta valahogy úgy fogalmazott, hogy nem tudta értesíteni a mozdonyvezetőt arról, hogy hiba van a kereszteződésben, vagy az info lassan jutott el, vagy ők már tudták előtte, de nem tudtak a piros telefonon beszólni a mozdonyvezetőnek, aki nem hallotta. A lényeg, hogy későn tudták meg. De ha ez az igazság a Kressz szerint, amit te mondasz, te mindig megnézed, amikor fölhajtasz, a szabad jelzés van? Nézem, ha én megyek arra, ugyanígy nem járok. Nem. Akkor minek a lámpa? Hát, mert ha működik a lámpa és pirosat jelez, akkor értelmszerűen jön a vonat. De ha működik a lámpa, és akkor is jöhet a vonat, mert nem azt mondja, hogy nem jön, akkor minek a lámpa? Hát azt mondja, hogy jó eséllyel nem jön, ugye? Jó eséllyel nem jön, és hogy működik a lámpa. Tehát én felhajtok a vasúti sínekre, mellettem ott ül a gyerekem, nem működik a lámpa. Én mondjuk körbenézek, de nem látom. Aha. Majd áthajtok, és mondjuk a kanyarból ott jön valami, vagy én nem vettem észre, de nekem nem működött a lámpa, akkor az nem a MÁV felelőssége. Miért nem a MÁV felelőssége? Miért az én felelősségem? Nem tudjuk, hogy mikor romlott el a lámpa, mert ha ez a lámpa mondjuk 3 hete nem üzemel, akkor igen? Nyilván az gáz. De hát mindegy, hogy 3 hete nem üzemel, vagy 5 perce nem üzemel az esetek. Tehát ha a végét nézzük a történetnek, akkor tök mindegy, hogy 3 hete vagy 1 perce. Nem, 5 perc alatt nem tudják megjavítani. Na igen, ez. Dolgot. De nem kell megjavítani a dolgot. A nyilatkozat alapján úgy tűnik, mintha néhány perccel azelőtt romlott volna el, mert ők azt mondják, hogy sajnos nem tudták időben értesíteni a mozdonyvezetőt, hogy elromlott a lámpa, és lassítson le ebből a sztoriból, vagy ebből a nyilatkozatból, az derül ki, hogy néhány perccel azelőtt romolhatott el, mert ha nem, akkor nekik már korábban az azon a vonalon közlekedő összes vonat vezetőjét értesíteniük kellett volna, hogy lassítsanak le az átjáró előtt, mert hogy nem működik a jelzőlámpa. És nekem ott egy nem működő jelzőlámpa darabokra töri az autómat, nem beszélve az érzelmi sokról, meg egyáltalán, és én nem tudom beperelni a MÁV-ot, és azt mondja a MÁV, hogy az én hibám. Hát hogy van ez? Eleve... Nekem körbe kellene néznem? Eleve... Igen. Autósként én nézem. Neked akkor is körbe kell nézni, hogyha működik a jelzőlámpa, de szabad jelzéssel. Igen. Tehát ha fehéren villog, akkor te nem hajthatsz rá a sírre, 30 km/h azt hiszem. Le kell lassítani. Le kell lassítanod, és meg kell győződnöd arról, hogy érdekes, nem jön a vonat. Mert totál én reflexből nyilván mindig körülnézek, de akkor minek a lámpa? Akkor nem értem, hogy minek a lámpa. Igen, csak amikor például nem működik a lámpa, akkor szerintem totál életszerűtlen az, hogy te majd körbenézel, mert sok esetben van az, el vagyok őszintén, hogy vidéken járunk mindenfele az országban, ti is tapasztaltatok már olyat, hogy mondjuk egy olyan vasúti szakaszon haladtatok át, ahol azért nem működött már a jelzőlámpa, mert egyszerűen már gyakorlatilag nem működtették, mert azon a vonalon nem járt semmi. De ha nem... Hogyha te látsz egy vasúti átkelőn egy fénysorompót, egy jelzőlámpát, és az nem működik, adott esetben neked nem kéne azt tudnod, lehet, hogy életedben először jelszult, hogy te egyáltalán jár bármiféle vonal. De nekem a nem működő jelzőlámpa sokkal jobban körbenézek. Tehát, ha én autóvezető vagyok, és én egy nem működő vasúti lámpás kereszteződésen megyek át, még jobban körbenézek. Csak azt nem értem, hogy a MÁV akkor ilyen szinten lepöcköli magáról a felelősséget, és azt mondja, hogy akkor ez az autós hibája. Hát ez egy szolgáltatás, amit te fizetsz, nem? Vonatos túl, jelzőlámpás túl, szállításos, stb. Mondjuk persze az autós ugye nyilván, ha autóval megy, nem fizeti meg a dolgot. Tehát akkor is helyen nincs, hogy azt mondja a MÁV, hogy hát ez nem az én felelősségem, hogy nem működött a lámpa, jött a vonat. Hát ott elkaszáltunk egy autónak a hátulját, benne ült egy gyerek meg egy felnőtt, de a szülő tehet róla, mert úgy hajtott. Tehát én értem, hogy mit mond a Kressz, csak valahogy ez olyan fura volt. Tegnap ezt így fél mondattal így elkaptam, és így megrökönyödtem, hogy nem mondja azt a MÁV, hogy igen, akkor nem tudom, hát valamennyit nyilván mi is átvállalunk. Hát nekik a feladatuk
ezt karban tartani. Szólni, üzemeltetni, nem? Így van, de mint minden műszaki berendezés, így ez is meghibásodhat. Tehát, hogy mindenben, még a legprofibban megépített dologban is van olyan, hogy valami elromlik. Hát itt is ez történt, nem tudjuk, mikor romlott el, az működ. Fontos info lenne, bár nem változtat, mondom még egyszer semmit, hogy ez egy napja nem működött, vagy egy perce, tök mindegy, ugye nem tudtak szólni a mozdonyvezetőnek, így az nem tudott lelassítani, az autós pedig nem elég körültekintően hajtott fel. Tehát ha nagyon szigorúan nézzük, ez a tényállás támadhatatlan sajnos, tehát szerintem ebbe senki bele nem tud kötni ebbe a dologba, ugyanakkor meg nyilván van. Nem a hibával, nekem nem a hibával van a bajom. De mit ma, hogy kifizetjük az autóját, meg adunk kártérítést, ami kórházban van? Mi, és ha nekem rossz a szemem? Ez most hogy jön ide? Az, hogy én mondjuk nem elnézek valamit, hát attól még én körbenéztem, hát és meggyőztem. De nem úgy értem, de meggyőződtem arról, de mondjuk nem láttam, nem volt semmilyen jelzés, átmentem. Érted? Aha. Hát most nekem azt miért kéne egyértelműen észrevennem, értem, hogy az autósnak, én is mindig körbenézek, de hát akkor legalább legyen közös tehervállalás, vagy fizesse ki az autó árát, vagy valamit. Hát ez totál nonsens szerintem. Igen, mert ez nem tudom elfogadni, ez a keresztbe benne van. Hát akkor ilyen alapon tényleg ne tegyünk föl lámpát, azt menj át a saját felelősségedre. Mindenki megáll, mindenki megáll, körbenéz, amikor nincsen semmi, akkor átmegy. Hát ilyen alapon aztán nem kell sorompó se. Tehát, hogy az, hogy fehér vagy éppen piros a jelzés, az csak egy információ az autós részére, és egyébként megdöntse el ő, hogy mit csinál, áthajt vagy nem hajt. Nem, a piros az tilos, ugye? Igen. Tehát ott nem mehetsz át, de a fehér az csak egy információ, hogy működik a jelzőlámpa. Aha. Tehát ezt jelzi, hogy működik, és elméletileg nem jön volna, de neked kötelező meggyőződni arról, csak úgy hajtasz fel a sínekre, meggyőződni arról, hogy nem jön a vonat. Meg most, ha belegondoltok, akkor naponta több ezer vonat áthaladás van közúton, amikor működnek ezek a jelzőlámpák. Történt most egy, ami, hát reméljük, hogy úgy tűnik, hogy szerencsés kimenetelő, hála jó Istennek, most ebbe így belemarni, hogy akkor már... Én nem marok bele, nem azt mondom, csak furcsa volt. Értelek, csak még egyszer mondom, jogilag, ha nézed a dolgot, akkor az így sajnos korrekt. És mikor függ az, hogy van sorompó, meg csak jelzőlámpa, vagy ez mitől függ? Tehát, hogyha például nem belátható a dolog, akkor betesznek egy sorompót is? Most, ha nem belátható, és például itt volt sorompó, ami nem volt leengedve, akkor mi van? Akkor mit nézzek körbe? Tehát mondjuk én elindulok a kanyarba. Látom, hogy nem jön semmi, de mondjuk ott jön 70-nel egy vonat, és megérkezik a kanyarba. Én körbenéztem, nem volt ott semmi. Mondjuk a vasúti felhajtóra áthaladás előtt mondjuk 15 másodperccel. Ugye, mert van, ahol csak jelzőlámpa van, van, ahol sorompó van. Így van. Valószínűleg a veszélyesebbek, amit te mondasz. A veszélyesebbeknél van sorompó? Vagy ahol nagy forgalom van, lehet, hogy ott van sorompó, ez nem tudom, hogy mitől függ. Ugye az például hogy van? Hát ez ugye városban volt, ez az eset 17. kerület Ferihegyi út Liget sor, nem igen, tudom, nem. Most a házak között jön ki a vonat, akkor azt egyébként nem is veszed észre. Azt egyébként nem is biztos, hogy... 60-nal jön, akkor... Nem is biztos, hogy észreveszed. Na nekem ezzel van a bajom, mondom még egyszer, nem a meghibásodásom, mert persze az történhet. Csak hogy egyértelműen azt mondja a MÁF, hogy ez nem az ő felelőssége. De közben elmondja az Anett, a szóvívő, hogy nem tudták időben értesíteni a vezetőt, a mozdonyvezetőt arról, hogy ott lassítson le. Hát ez egy ellentmondás nekem. Nem tudom, lefagyott a GSM. Most én nem tudom, hogy hívják őket, hogy nyilván mobiltelefonon, ők látják, hogy megkapják egy központi üzenet, hogy ez a meghibásodott, és akkor utána megnézik, hogy ki van azon a vonalon, mire megnézik, fölhívják, tehát ez nyilván idő. Azt meg itt most több hallgató is jelzi, már meg kéne nézni a keresztben, hogy az az előírás, nem működő lámpánál például kötelező megállnod, tehát rá se hajthatsz úgy, hogy nem állsz meg, hanem elmész ugye a képzeletbeli sorompóig, igen, megállsz, benézel jobbra-balra, és akkor mész át. De én azt értem, hogy nálunk kicsit fejlettebb országokban például nem kapja meg a mozdonyvezető azt, hogy nem működik az átjáró. Tehát mit tudom, én van egy szakasz 50 kilométeren. Én mozdonyvezető vagyok, viszek egy több tonnás szerelvény, nyilván nem elvárható, hogy mindenhol 10-re lassítsak le, meg megálljak, legyen észnél az autós, akinek jóval könnyebb a mozgástere, jóval könnyebben tud mozogni, gyorsabb, mobilisabb. De mégis, ha mondjuk nem működik egy átjáró, akkor az leadna valami jelzést a mozdonyvezető fölé, vagy ez a pár ultra high-tech, érted? Aha. Tehát egy pót aksiról a föld alól bejelez a mozdonyvezetőnek, hogy nem működik a jelző lámpa, nem működik a sorompó. És a mozdonyvezető automatikusan tudja, mire odaér. Vagy ez ilyen nagyon, ez nagyon high-tech? Ez van, csak ugye bemegy a központba, valamelyik központba, és ők nekik kell onnan értesíteni a mozdonyvezetőt. Tehát, hogy van egy köztes út, de ezt tudom biztosan. Valószínűleg ez Japánban így van, sőt, jó, ott de... a vonat magától lemegy 15 km. Igen, hát itt az a fura, hogy nyilván nem postagalambbal jeleznek
a mozdonyvezetőknek, vagy a másik állomásnak. Tehát, hogyha ők látják bent a jelzést, akkor az ugye egy telefon gyakorlatilag egy perc alatt lehet jelezni, hogy jó napot kívánok itt, és itt nem működik a jelző lámpa, jelezzék kérem a mozdonyvezetőnek, vagy közvetlenül jelzett te a mozdonyvezetőnek. Aha. Tehát ez ilyen picit fura. Mert hogy azért érted, több ezer vagy több tízezer ilyen lámpa van. Jó, kérdezek mást, az autós felelőssége minden esetben. Mert van egy fehér jelzésem, és én átmegyek, és közben megjön a vonat, akkor mi van? Hát az érdekes. Tehát ha minden esetben az autós felelőssége, ugye ezt mondja a Kressz. Igen. Uh-huh. Nekem fehér jelzésem van, billog a fehér. Fölhajtok a sínre, és balról megjön 70-en egy vonat, és telibe ver. Akkor a MÁV azt mondja, hogy ez a mi hibánk? Vagy akkor is azt mondja a MÁV, hogy ez az autós hibája? Vagy akkor nem az autós hibája, de most az autós hibája? Tehát hogy van ez? Na? Mert az nem szabad érzés, hanem talán. De nem most, nem most akkor nézzük meg a lehetőségeket. Tehát fehér jelzéssel fölmegyek, és balról teribe ver egy vonat. Így van. Nem szállok ki belőle, és azt mondják a családomnak, vagy a te családodnak, vagy a hallgatóink családjának, hogy ez is az autós hibája, tehát akkor minek a lámpa, érted? Akkor az is az autós hibája? Ha fehér lámpánál mondjuk elveri a vonat? Igen, mert fehérnél biztos, hogy nem fogsz körbenézni. Hát, de látod, még én ott is körbenézek. Igen? Hát én mindig körbenézek, én gyűlölöm a vasúti átjárókat, 6-szor már nézem, középen megállok a sineken. Ja, leteszem a fejemet. Félreállsz az autóval, leteszem a bal fülemet, kicsit meghallgatom. Igen, Viki addig üres, bátolja a kocsit gyorsan, beülve az anyósülésről átmászva, tehát mi hatan hallgatjuk a sineket. Előre szaladsz a sineken a kanyarig. Csak ha soha nem a MÁV felelőssége. Akkor? Na, akkor mi van? Hát a fehérnél lehet, hogy igen. Hmm. Tehát ha van jelzés, de ugye szabad jelzés van, és akkor mész át. De hát az autósnak a kresszeri minden körülmények között meg kell arról győződnie, hogy ugye nem jön a vonat. Aha. Na? Ez nem egyszerű élethelyzet, nem? Igen, mert hogyha fehér a jelzés, simán áthajtasz. Mondjuk egy rosszul belátható útszakaszon, igen, vagy mit tudom én, bárhol. Jó, de ott is le kell menned, tehát a Kressz ott is előírja, hogy 30 a metsz, és szét kell nézned. Ha nem működik, akkor meg kell állod, és szét kell, és meggyőződni róla, hogy semmi nem Az egyik kedves hallgatónk azt írja, hogy a szerelvény minden esetben hangjelzést ad a vasúti átjelölőt. Hát tehát most hallgatod a rádiót fölhúzott ablaknál, esélytelen vagy szerintem, nem? Hát nem. Nem? Jó, nagyon hangosan dudálnak? Hát. Van hangnyomás. Azt azért hallja az ember. Persze, nyilván hallod, most erről beszélek, csak akkor a fordítva egyet az esetén, akkor mi történik? Na mindegy, jó, lehet akkor csak bekem volt fura. Azért, mert ahogy te agyad jár, az abból a szempontból korrekt, hogy szeretnéd az ember életet megvédeni, illetve ha történik valami, szeretnél a mellé, a nyomorult mellé állni, akinek ugye baja lett. Tehát a tök emberi az, amit, ahogy te mész, de ha én meg ilyen hülye vagyok, hogy most csak a jogi oldalt akarom nézni, mert maximálisan egyetértek veled, hogy ez tényleg gázi, de ha a jogi oldalt nézem, akkor márnak ebben az esetben nincs felelőssége. Uh-huh. Ennyi. Hm. Jó. Oké, na mindegy, meg máshogy gondoljuk ezt, vagy értem, hogy mit mondasz. Mi van a Pákóval? Előkerült? Ah, gyerekek, nem? Nagyon fura dolgok történnek velem. Ugye beszéltünk róla kedden, hogy eltűnt, azóta nem került elő, továbbra is ki van kapcsolva a telefonja. Beszéltünk arról, hogy ő nem ír helyesírási hibát az, igen, oldalára. Hát vagy drámai módon felfejlődött. Vagy drámai módon felfejlődött, mióta az a megszólás megtörtént, azóta van egy-két bejegyzés direkt helyesírási hibákkal, úgyhogy eddig nem voltak helyesírási hibák. Ugye? Aha, tehát átvette a hatalmat. Uh-huh. Most valaki helyesírási hibákkal írogat az oldalára. Így, most már nem azt írják be, hogy majál is, hanem májál is. Majál is. Igen, de ez kicsit ilyen direkt feltűnő, ilyen nagyon, nagyon, nagyon nem eredeti helyesírási hiba. De hogy ő azóta sem került elő. Nem. És állítólagosan azóta is ki van kapcsolva. Mi lehet vele? Elrabolni nem rabolták el, nyilván meg kinek kellene. Nem? Hát igen. Ki akar magával annyira kiszúrni? Senki nem akarja a sorsát úgy eroltani, hogy őt elrabolja. Igen, nem tudsz érte kérni. Hát nem. Etetnik, csak kell. De nem fura, hogy eddig nem írt helyes íráshibával, mi most megemlítjük, hogy nem ő írja az oldalt, erre kiraknak most egy-két üzenetet helyes íráshibával. Legutoljára azt hiszem talán május elsején volt a, igen, valaki a jelzés. Na, ha most ezt ugye hallgatja a Pákó, vagy valaki, igen, a Pákó, ha föltesz egy olyan képet a Facebookra, ahol bizonyíthatóan friss kép van, tehát egy mai újság mellette van például, akkor elhisszük, hogy él a Pákó. Április 28-án hívtuk egyébként utoljára. Igen. Azóta nem nagyon jelentkezett. Mennyi idő után kell nekünk jelenteni a rendőrségem? Hát ez már simán benne van. Most már simán benne van. Igen, hozzáteszem, hogy nem kapkodtunk. Na jó, hát még egy kicsit vártunk, hát ha előkerül. Szerintem 48 óra.
48 óra? 48 óra, de szerintem nála lehet egy ilyen ráhagyás. Azt hiszem egyébként úgy, hogy azonnal keresni kezdik. Ne, ráérünk vele. Tehát nincs az, mint régen, hogy jöjjön vissza egy nap múlva, jöjjön vissza két nap múlva, hanem most már hivatalból egyébként az eltűnt személyeket azonnal keresni most kezdik. Tehát nincs ez a haladék, hogy majd jöjjön vissza három nap múlva. Ő most például lehet, hogy magyar érettségim van. Egyébként. Igen, mert valaki írt a hallgatók közül, hogy a szövegértési feladat az pákol. De figyelj, az üzenetek sem mennek át. Meg bekapcsolva sincs, tehát effektíve semmi nincs. Nagyon titokzatos az egész történet. Lehet, hogy tényleg valami emberrablás lehet mögötte, csak ugye két nap egy oldalú beszélgetés után az elrabló felkötötte magát. És szegény Páko ott van valahol gúzsba kötve. Igen. Egy rony darabbal a szájába az emberrabló már rég felakasztotta magát, csak ő meg nem tud kiszabadulni. Vagy nem tudja, hogy hol van. Tehát az is lehet. Vagy valami gödör alján üldögél. Hát neki egyébként teszhetem, igazából semmilyen tereptárgy nem mond semmit, tehát ő szembe lett a Mátyás templommal is, akkor sem fogja tudni megmondani, hogy hol van. Hát itt a torony. Igen. Itt a torony. De Pákó, látsz még valamit? Hát itt a torony, ja. Lovaskocsi és sok külföldi, igen. Remélem nincs baja. Jó, nem, azért annyira nem aggódom. Tessék? Nem hívjuk fel. Megnézzük, hogy be van-e kapcsolva. Aha. Figyelj, ő jéghátán is meg. Na, ez a baj, hogy nem. Mint a jamaikai jobb beállogat. Na, figyelj. Annyira sajnálnám, ha lenne vele bármi. Kicsőn. Na, jó számot hívtam. Őt hívtam. Nem lehet, hogy még új a telefon is. És nem tudja használni. Hát ahogy kell felemenni. Hát nem tudom, bármi. Csapkodja. Leba, Balát hív. Leba, a Balát hív engemet. De ez most mit jelent? Ha innen hívom, az mit jelent? Mit jelent? Magánszámon? Nem, ismeretlen szám. Az a magánszám. Az a magánszám? Igen, vagy a rejtett hívószám, vagy a azonosítatlan hívófél, vagy a számomra van a céges ismeretlen számok is. Hát úgy értem, hogy magánszám, hogy az van kiírva, hogy magánszám, vagy... Ez nem egy hajós műsor cím? Na, még egy. Látod, hogy valami nem stimmel? Valami nem stimmel. És a küldesz rá üzenetet, az nincs se kézbesítve, se elolvasva. Tud ilyet a tied? Hogy kiírja külön, hogy kézbesítve, se elolvasva? Ti tudtok már ilyet? Mert mi már igen. Ferivel, de hogy kérdés, hogy a tiéd jelez-e ilyet? Amilyek az okot is megírják, hogy miért nem. nem tudja elolvasni, főz, de mindjárt jön és elolvassa. Már látom a kisgazdámat. Hát nem tud olvasni. De egészen jó. Képeket kellene kiküldeni, MMS-eket. Küldjél neki egy MMS-t, ami integetsz, hogy telefonra mutogatsz, és hűl föl. Beszélj bele. Nyomd meg a zöld gombot, a fogadás gombot. Nem, itt valami nem stimmel. Higgyétek el, nekem jó a megérzésem. Na jó, de akkor mondj valamit, hogy hol van, mi van, hát mi van tudom. Vele, mit csinál. Csak fel a Bálkó hív. Nem. Szerintem tényleg az van, hogy az após berágott. Uh-huh. Szerintem az van, hogy visszacsalogatta a Pákót, azt mondta, hogy gyere mégis hozzáadom a lányomat, gyere vissza hozzám Erdélybe. A Pákó visszament, hogy újra megkérje, és azóta biztos egy ketrecben hízlalja, hogy, hogy kirakja medvére simán vadászni, lehet. És lehet, hogy Pákó kis arája itt van valahol Pesten, keresi a Pákót, miközben Pákó az apósának a házilag összeeszkábált kertjében, vagy kertrecében üldög, hát mint medve csali. Vagy kint van már az erdőben, és oda van kötözve egy vadetetőhöz. És várja az ilyes vaddisznókat. Szóval valami biztos nem stimmel, és mindig benyúl a bácsi, megnézi, hogy hízott-e már a Pákó, de Pákó okos. Igen. Azért mindig okos, és egy kis csirkecsontot nyújt át mindig a rácson, hogy lássa, hogy még nem hízott meg. Igen, nem? Igen, mert a szerkájával csúnyán járnak. Azt nem veri. Azt nem veri megmutat. Meg hízta, nem is meg is a medvérhez. Az a baj, hogy a Pákóval még medvét se lehetne elejteni. Nem. Hát szerintem igen. Hogy vadásznak medvére, kiraknak tényleg ilyen állatot, és akkor úgy, mint régen a dinoszaurusz, vagy kicsit megvágják? Nem. Összekeverik a málnát mézzel. Nem most lett volna az esküvője? Nem most valamikor kellene nekünk egyébként Nigériában lennünk? Hát most, májusban volt. Igen, május mondott. Nem most van elvileg az esküvő? Vagy lett volna az esküvő, amit egyébként az após meg akadályozott, ugye? De nem lehet, hogy a szertartásra gyakorolja a szövegét. Én... Alá dojó lapita.
Fogadom. Igen. Úgyhogy annyit kell, hogy igen. Igen. De ha külföldön lenne, máshogy csöngene. Tehát, hogyha te külföldön bizony vagy, akkor kicsit, tehát, hogy ő valószínűleg belföldön van, mert máshogy csörög a telefonod. Uh-huh. Nem? De hogy? Hát más. Németül? Igen. Dallamosabban, igen. Hát más a csöngés. Nagyon fura. Nagyon fura. De tényleg remélem, hogy nincsen semmi baja. Nem lehet, hogy elmentél legény búcsúzni valahova, és valami nagyon csúnya buliba, egy ilyen ronda ügybe keveredett, mint az a Vegasi film, hogy elment néhány, hát barátjai nincsenek nagyon. Szerkereskedők? Lecsaptak le szerkereskedők? Szükségük volt egy érintetlen nagyra? Egy megmunkálatlan, barátszállatlan adja. Egy teljesen szűz területen az agyára. De nem lehet tényleg, hogy elkeveredett valami legény búcsúba, és egyszerűen nem begyinázták, kirabolták szegényt, és valahol mesztelenül bolyog, és nem tudja, hogy ő kicsoda. Most fájlalja nagyon az oldalát, és van ott a vesénél, a bal vesénél egy hatalmas forradás. Szurkos cérnával összefércelve. Na jó, ha valaki tudja, hogy hol van, írjon. Ez most már nem vicces. Nevettünk, de most már tényleg írjatok, hogy hol van. Jó? Feltűnő lett volna. Te hogy aggódsz? Hát a majál is, ha megjelenik, ott kiszúrod. Bizony. Nem? Tehát ha most volt valahol a négy napban, akkor szemtanúk írhatnak nekünk, hogy túlélte. És létezik. Ugye? Hívnál Pákót fellépésre, majálisra? Persze. Hogy a fenében? Hogy ne hívnám? Mi van, egyszerűen süket lett. Fölrobbantottak mellette egy peternet, és egyszerűen csak nem hallja, hogy szól a telefonja. Az nem lehet? Hát... Ne, nagyon titokzatos egész történet egyébként. Én, nem lehet, hogy valamilyen adótartozás van a dolog mögött? Lecsapott rá NAV? Uh-huh. És most is vallatják. Most tartanak a nevénél. Két hete van ment. Na mindegy, jó van, ha valaki tud valamit róla, akkor mondja meg nekünk, hogy mi a helyzet. Érettségítétel tudjuk már? Nem. Nézzetek már egy indexet, vagy egy origót, hát csak lehozta már valaki, hogy mi volt az érettségítétel. Hát ezek ilyenkor már kiszivárognak. Nem tudunk még érettségítételt? Viszket a tenyerem, ez azt jelenti. Tudsz valamit? Igen. Na. Azt mondja, a Bródy Sándor novellája és Arany János, valamint Berzsényi versének összehasonlítása. Ennyi? Aha. Senki? Hát akkor senki semmit. Egy arany, senki nem mondta? Senki nem. Berzsenyi? Nem. Őrkény mondtunk, mit mondtunk? De József Radnóti. Attilát mondtunk, meg Radnóti, ugye? Igen, Radnóti, Babicsot mondtál te, Babics. És József Attilát. Márai, Bródy, Berzsenyi, arany. Aha. Ennyi. Egyik sincs benne. De Bródy János, hogy jön minden? De tényleg, hát hol tart már ez a magyar érettségi? Fél tíz múlt pontosan, 7 perccel, egy pici szünet után jövünk a nap legjobb pillanataival. 3-4-10 lesz, pontosan 2 perc múlva. Hello mindenkinek, jó reggelt! Mutatjuk, hogy mivel is foglalkoztunk ma reggel, ugye az érettségit boncolgattuk. Nekünk ez már csak egyfajta nosztalgikus élmény. A múlt és a történelem együtt. Igen, a múlt és a történelem, amire jó visszagondolni, nyilván azok, akik ebben a pillanatban ott ülnek, és próbálják előhalászni az elmúlt 4 évben tanultakat, nekik azért ez sokkal inkább egy érzelmi és lelki és fizikai megterhelés. Nekünk ez már egy szép élmény. Ugye arról beszélgetünk, hogy ki miből érettségizett, ki mire emlékszik. Hát kiderült, hogy nem sokat tudunk már a modern kori érettségiről. Tehát, hogy hány feladatlap, hány fordulós, de hogy történik pontosan, most már csak az emlékekből próbáltuk ezt pótolni. Nem csak az újról nem tudunk, én már a régiről se sokat. Igen, a régiről se sokat. Erről beszélgettünk, úgyhogy ezeket a pillanatokat most megmutatjuk újra. Hát nem nyertünk. Hát semmit. Senki, gyerek. Mára idézett, Bródy novella, Berzsenyi arany. Ugye ezeket mondtad te, és igen, ez az érettségi. Köszönjük azoknak, akik elküldték. Csabi, hello, jó reggel. Jó reggelt, szevasztok. Jánosunk elment közben, mert állatorvoshoz kellett rohannia. Már nem. Hát ott fűtik, Istenem. Ott volt eszköz. Kinek normális orvos, kinek állatorvos, igen, Janinak állatorvos. Mindig spórol. Ötöt fog rajta, úgyhogy egy állatorvosra nézeti meg magát. Ne tudd meg, milyen drágák az állatorvosok. Bizony. Nem azért, mint hogyha mi újság van. Bajom lenne velük, csak hát szegény cicámat tavaly el kellett altatni, hát nem volt olcsó. De beszéltetek erről a vonatbalesetről, képzeljétek el, ez az én kerületemben történt, és... Polgármester úr, hadd szólítsalak, hogy az én kerületemben. Egyébként pont tőle jöttem, mert volt egy kis ilyen kerti mulatság. Oh. Csak ettünk, nem ittunk, én autóval igen, voltam. Igen. És hát azon a vasúti átjáron kellene áthaladnom, hogy hazamenjek, de nem tudtam, mert le volt zárva. Tehát akkor már, amikor odaértem, akkor rendőri felvezetés mellett lehetett egy másikhoz elvonulni, egy másik átjáróhoz. Hát nem ismertem fel, hogy ez egy autó. Tehát rettenetesen összetört. Én csodálkoztam is, aztán olvastam a híreket, hogy nem ott a helyszínen, tehát hogy még kórházban vannak. És előtte mentél arra hát szerintem? Persze, előtte egy másfél-két órával. És ugyan, akkor még jó volt. Akkor még működött.
Tudom, hogy nagyon érdekes dolog, mert hogy tavaly, bocsánat, hogy a szabadba állok, de tavaly ugye volt szerencsém Franciaországban vonatozni, és hát néztem ki az ablakon a gyönyörű tájat figyelve, és egyszer sem találkoztam olyan dologgal, hogy várakoztak volna az autók a vonat elhaladására. Tehát vagy felüljáró, vagy aluljáró. Soha nem keresztezte a vonat és az autó útja egymást. Szerintem ez egy használható megoldás. Nem hát, olcsó, de hát az ember nagyon, életnél... Igen, persze, mi az, ami fontosabb, így persze. Van. Nem, én azt mondom továbbra is, hogy akkor inkább ne legyen semmi. Mert van egy lámpa, ami fehéren villog, az engem megtéveszt, mert azt hiszem, hogy azt jelzi, hogy nem jön. Na, ezt nem tudom, hogy az villogott a fehéren, de ha nem villog, akkor tényleg is valahogy le kell esetleni meg. Semmi, kell, semmi nem villogott. Hívjuk a naphallgatóját gyorsan, mondjuk, hogy... Ja nem, ő mondja, hogy morning show, és ha mondja, akkor ajándékcsomót kap. Mi nem mondunk semmit. Nem? Hát ha mi mondjunk helyette, az már nagy... Az már nagy baj. Front lesz, vagy mi van? Mert? Nem tudom. Fáj? Nem. Szúr. Tompa. Morning show. Ó, az bizony, jó reggel! Hello! Sziasztok, Laci vagyok. Laci, hello, Laci, honnan írtál nekünk? Szombathelyről. Szombathelyről. Laci, mi újság, munkában? Éppen nem dolgozom, most munkanélkül vagyok éppen. Önöket hallgatok, és örülök, már sosem nyertem még nálatok. Na, látod, hogy ez előbb-utóbb eljön. Munkát keresel? Igen. Munkát keresel? Hát, mondjuk, hogy igen. Vagy most egy kicsit jó, hogy nem kell valami. Hát az adatásban aztán majd valami csak összejön. Valami csak lesz. Na ugye te is hozzászóltál a magyar érettségén is, hát itt röpködtek a szebb-szebb nevek, de is nagyon szépet írtál, mert ugye te is beszálltál volna a fogadásba, ha tetted volna, te Audi Endrére fogadtál, úgyhogy kicsit a magyar érettségi, ez kapcsolódva hasonló neveket sorakoztattunk fel mi is. Ezzel te lettél a naphallgatója, küldünk neked egy szép kis ajándékcsomagot. Összvétel. Jó? Azt hiszem, hogy van-e még valami. Egy ajándékcsomag van, az is nagyon szép. Oké? Okay? Köszi, hogy minket hallgatsz. Ciao. Sziasztok, hello. Hello, hello. Csabikám, remek zenéid lesznek? Most megint nem a legújabbak közül, de egy neked való zenét választottam. Nekem? Igen, mert te szereted az ilyen táncolhatós, kicsit diszkós zenéket. Nagyon. És ráadásul tök érdekes dolog van, mert most Calvin Harris-t hozom, na, és ezek a DJ-k, producerek, lemezlovasok felfedezik maguknak a különleges énekeseket, ugye, hogy a dalaikban jó hangok szóljanak. És van egy énekesnő, Aya Marárnak hívják, aki Jordániában született, az apja jordán volt, az anyja viszont cseh. És egy ilyen maga a nő is különleges, és a hangja is. És akkor mindig arra gondolok, hogy mikor fedezik már fel a Magyarországon élő, különleges hangú énekeseket. Tehát az mekkora lenne egyszer csak Calvin Harris, vagy David Guetta, vagy bármelyik ilyen hasonló nagy név. És Abba Házi Csaba. Hát állok rendelkezésre, ha nagyon kell, de én kizárólag magyarul vagyok hajlandó énekelni. Nagyon helyes. Szóval a Calvin Harrisnek és az Aya Marának a közös dalát ajánlom, mert hogy szerintem ez egy zseniális szerzemény. Meghallgatjuk 555-55-00. Jó, nem elfelejteni, hogy jövő héten indul a turné, Debrecenben kezdünk, jövő hétfőn, vagyis pontosan egy hét múlva, aztán ugye Miskolcra megyünk onnan, szerdán Székesfehérvár, csütörtökön Győr, és a turnét jövő héten pénteken zárjuk Pécset, a pontos helyszíneket azokat mondjuk még. Janit mindig az előző nap, este vagy délután a környező várak környékén találjátok meg, akkor még nem lesz nála ajándék, de másnap biztos. Igen, jönnek a sztereotípiák, téged a kocsmába, engem autószalonokba. Igen, így, hát kinek mi jó? És Jani futva megy minden helyszínen. És Jani futva megy mindenhova, igen, Ferinek tolják az alfáját, nálam meg 2 millió kávé van, és szórom a tömeg. Egyébként ez lesz. Ez lesz egyébként, mert hogy kávét lehet majd nyerni, méghozzá nem is keveset. Csabi, a kívánság műsorra, mi pedig jövünk holnap. Szevasztok, ciao, ciao.